uraim! Ez itt a Morning Show! Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Újra az éterbe robban Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Itt a Klassz FM-en. 6 óra 14 perccel, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Feri, hello Jani! Sziasztok! Jó reggelt! Jó reggelt! Még egy-két jelszó, egy-két beírás. És aztán meg is vagyunk. Na mi a helyzet? Hallom, sütni fog a nap, ez most még ilyen reménytelennek tűnik. Hát egy picit igen, de a felhőkben ott van a napocska is. Sütöget. Ja, jó idő lesz, azt mondják. Hát ez most, ami reggel fogadott, hogy kiléptem, ez nem azt akarta előrejelezni, de reméljük, hogy elmúlik a tegnapi után. Tegnap nagyon jó idő volt. Már nem tudom, ti láttatok-e belőle valamit, de aztán majd meglátjuk. Igen, de picit, igen. Ma esik. Jó idő volt? Retek, nagyon szép. Hú, ilyen napsütéses, nagyon jó volt, legalábbis itt a fővárosban. Aztán, hogy ma mi lesz, azt nem tudjuk. Ma is jó lesz, én hiszek Ákosnak. Ma még. Viszont amit olvastam jövő hétre, na az kemény. 10 fok alatt, éjszakai fagyok, tehát megindul. Téli gumi. Bizonyám. Sajnos igen, most már muszáj föltenni. Még most akkor van hely ezek szerint, mert ugye jövő héten, amikor beüt, akkor fognak majd menni az emberek, és akkor most még a, mondjuk ma vagy holnap meg lehet csinálni, hogy lecseréled. Igen. Na, akinek van. Van, megvetted ilyen? Már kértem már ajánlatot, küldtek egyet, érzem egy picit, hogy elfekvő gumit akarnak rám sózni. Elfekvő? Picit azt érzem, de nem baj, mert az ára az nagyon jó, csak a guminak a minősége nem annyira, szerintem. Illetve azok szerint, a tesztek szerint, amiken megnéztem ezt a gumit, és hát most kértem egy újat. Kikerestem egy olyan márkát, ami szerintem így megfelelhet a mi igényeinknek. És az 4-szer annyiba fog kerülni, mint ez. De vigyázz, drágább lesz, de legalább mindig az első 3-ba végzett ezeken a bizonyos adat teszteken. A Német Autóklubnak van egy ilyen tesztje, azt fogadják el gyakorlatilag mindenhol, ilyen iránymutatóként az összes gumistán, na, és abban találtam magunknak egy nagyon kis szimpatikusat. Ráadásul most adnak valami gyerekjátékot is mellé, úgyhogy a gyerekek az mindig gyanús, egy gumi mellé már gyerekjátékot kell adni, az mindig gyanús. Azon érdemes elgondolkodni. Addig fogsz levelezni, amíg egyszer csak tavasz lesz. Anya, igen, nem vettünk télig. De addig nem megyünk április. Ki. Ja, persze, addig nem állunk ki autóval. Nagyon helyes, úgyhogy csinálja meg. Úgyhogy, de rajta vagyunk elég keményen projektem. Viszont hallgattátok a híreket? Végighallgattátok? Mindig végighallgatom, igen. Mindig szeretjük az Nem Ákos tudsz olyat kérdezni, jó? A hírekből, hogy ne tudnék bármire válaszolni. Hányszor vett levegőt Ákos? Na kérdezz a hírekből, tessék. Hát figyeljetek, ez a Lajos Mizsei, 30 éve a fán heverő, 70 mm-es gránát, azért valljuk őszintén, hogy ez megint egy picit azért magyaros ez a történet. Ez a kicsit olyan, mint a néhány hónappal ezelőtt, hogy találtunk egy gránátot a Balatonban, azt gyorsan visszadobjuk, nehogy baj legyen. De ezt hogy tette föl a nagypapa a fára? Tehát talált valamit, játszottak az unokák, szedték a diót, vagy nem tudom, és azt mondja, hogy nagypapa, mi ez? Szaladtak oda az unokák. Hát ez egy repesz gránát, és még fel se dobban. Na, ezt most felteszem ide a fára, de aztán nem ám felmászni. Nem játszadozni vele, nem dobálni vele egymást, nem rosszalkodni vele, ütögetni kalapáccsal, ilyesmi. Csak alatta játszhattok. Erre a fára senki nem fog fölmászni ide az elkövetkezendő 30 éve. Jó, és hogyha valaki esetleg nem tudná, a családból adjátok tovább, mert állítólag a család összes többi tagja is tudta, hogy az nagyon ott annál a fánál valami nem stillel. Ott azért, ott nem érdemes nagyon mászkálni, mert esetleg szanaszélye szaggat minket, hogyha fölrobban. Veszélyes. De tényleg ez lehet, hogy a földön volt, fölrakták, jó lesz az ott. Így van. De hogy esetleg valakinek nem jutott eszébe a családból, a nagypapának, a fiának, a lányának, az unokájának, hogy szól a tűzszerészeknek, még ilyesmi, mert hogy az a járható út. És most ki rendőröknek. Ne, hát most a család jelentette be, megmondták. Ja, hogy 30 éve itt van, jöjjenek meg ki, meg kivágnánk a fát. Leszednénk már azt a diót, mert ott rohadt 30 év. De ez nem mondod meg 30 év után, itt valami nem stimmel. Tehát vagy nagypapa végakarátában kikötötte, hogy őt nem nyúlhatnak hozzá a gránáthoz. Az az én gránátom. Vagy? És aztán most meghamisították, vagy nagypapa szegény elhalálozott, és azt mondta akkor a legidősebb családtak, hogy most már nagypapa nem él, így már hozzányúlhatunk a szent gránáthoz, amit oda helyezett, és megtiltotta bárkinek. Az antiochiai szent kézigránáthoz, de ez nem kézigránát egyébként. De hogy 30 év után egyszer csak fölkezd, és azt mondod, hogy na jó, most már unom. Elég ebből, hogy itt van egy gránát. Hívjuk a tűzoltókat. Ne, meghallja a nagypapa. Hát vagy nem rendelkezett a végrendeletben, és azt mondta a családtag, hogy akkor, ha nem lehet az egyéb, ne legyen senki. Most már jelentsük be. Vigyék el innen. És akkor egyszer csak elvitték? Igen. Hát váltok már benőtte, tehát ki igen, kellett vágni. Ki kellett vágni belőle. Gyakorlatilag beékelődött annyira a fába, annyira körbenőtte a fa,
hogy egy innentől kezdve a tűzszerészeknek is egy kicsit egy favágóval kellett átfedleni. És az nem jutott eszükbe, hogy jön egy vihar, akkor az mondjuk lesodorja. De nem, mert benőtt a fa. Hát jó, most már igen. Azt már onnan nem sodorta le semmi. De óriási. Fölteszem, minden jó magasra, a gyerekek nem érik el. Innentől kezdve minden rendben van. Egy kicsit megmozgatom, nem fog ez lecsúszni. Jó lesz ez így. Igen, érdekes. Figyeljetek, érdekes. Ez ugyanaz, mint a másik nagy papa, aki a kaszát kalapált, emlékeztem. Az. A gránát. Az óriási. Tehát, hogy neki se jutott eszébe, hogy van egy éles gránát a kertbe, szépen kiáll a földből, az nagyon jó kis vasfelület, és azon a kaszát elkezdett kalapálni. Hosszú-hosszú éveken keresztül. És senki nem szólt neki, hogy haló fater, ne! Hát gyakorlatilag üllőnek használta. Igen, így. Na, hát akkor szerintem van még néhány ilyen az országban. Ha valakinél van otthon gránát, akkor írja meg, hogy mire használja. Igen, mi lehet ez? Hát valamire hasonlít, valamire kapcsolat, de a biztonság kedvéért azért toljuk bele már egy kis tűzbe, vagy ütökessük már egy kicsit meg a kalapáccsal hát a felrobba. És gondold el, hogy mit szóltak, mikor bejelentették? Elnézést, van egy gránát, hol? Egy fán. Na jó, hagyjon már békén. Elnézést, hogy visszajön, tényleg van egy gránát, hol a fán? Nem érti, hogy hagyjon békén? A fán? Érted? Hogy kerül egy fán? Fel oda. Mikor? Hát úgy 30 éve. És benőtte valamit, ki kellett vágni? Aha. Nagypapa nagyon nagy forma. De hát nem tudta, hogy mit teszel. Hát most én találnék egy ilyet, én megismerném. Hát szerintem meg. Egyrészt meg, ugye? 30 évvel ezelőtt viszonylag felismerhető volt még, szerintem akkor nem volt körülötte egy fa. Másfelől pedig ugye ez egy ki nem lőtt gránát volt, tehát gyakorlatilag egy lövedék. Aha. Egy teljesen tiszta, teljesen egyértelműen határozottan beazonosítható lövedék. Meg ha találsz egy vasdarabot, még ha nem is tudod, hogy mi az, azt te fölteszed a fára. Érted? Igen. Vagy maga az sem igazán megmagyarázható, hogyha én találok valamit a nem létező kertemben, ami egy vas, akkor nem az az első, hogy így fölrakom a körtefára, vagy nem tudom, dió, vagy milyen fa volt, sehogy se áll össze. Hát, hogy lehet, hogy ez egy ilyen találtárgyak fája volt. Tehát, hogy általában mindent, amit találtak, akkor felakasztottak a fára, aminek nem volt gazdája. Nem rossz. Most, ahogy kint voltunk Ausztriában, a gyerekekkel meséltem nektek, ott az egyik ilyen játszóparknál van egy fa, amit arra használnak, hogy az olyan korú gyerekek, akiknek már le kéne tenni a cumit, de még nem teszik le, azok egy kis szalaggal, ha fiú, akkor kék szalag, ha lány, akkor rózsaszín szalag, rákötik a cumire, és ott hagyják a fán. Nagyon marha jól néz ki, tele van cumival a fa, és a gyerek könnyebben elenged a cumit. Hát lehet, hogy a papa lövész volt, vagy nem tudom, tüzér, érted? És ez egy olyan fa, csak a többit már leszett. Nem tudom. Simán lehet. Vagy lehet, hogy egy picit volt egy kis zaj belül, és akkor úgy mindent felakaszgatott. Nálunk is van itt a közelben egy ilyen kedves idős bácsi, aki általában ilyen teljes zacskókat szokott fölkötni a fákra, az bokrokra. Aha, valami. De ő mindenhova köti, és gyerekfejeket, mármint hogy hívják, baba fejeket, aha, meg ilyeneket, gyakorlatilag mindent, amit a kertben talál. Most már ugye nem nő semmi a kertben, de igyekszik mindent elriasztani, ettől függetlenül sikerül is neki. Tehát az egy konkrét horrorfilmet lehetne valami pszichohorrort leforgatni. Hát, legalább nem jönnek arra, ja, ugye? Igen, ha pszichohorrot. Hát írják, hogy lehet, hogy gránátalma volt. De simán lehet egyébként, és akkor... Nem rossz. Atya úristen. Gránátalma. Na mindegy. Mi van, ha villámcsap a fába, kérdezi egy hallgató. Hát, kidől, kigyullad. Hallod, mekkora dörgött, és még a sufnit is elvitte. Igen, de azért ez több szempontból is érdekes. Ugye, hogy csak úgy... Egyszer csak, hogy villámcsap kidől, fölrobban. A nagypapa nem gondolta ezt, tehát. És miért most? Miért most? Ez tök nagy rejtély. Na mindegy. Kellett a helyi gyerekeknek. Játszani? Igen. Kis házikot építettek a fára, vagy ilyesmi. Vagy kell, vagy hát tűzifa. Még az is lehet. De mi van, ha nem szólt a gyerek, nem szólt senkinek? Felrejtette a fára? Írt egy végrendeletet? Most halt meg? És azt mondta, hogy elrejtettem nektek valamit. Keresétek meg. Azon a diófán, ahol sokat játszottunk gyerekkorotokban. Azt hagyom rátok. Azt kívánom nektek. Család elindult, kiásták, és látták, hogy nagypapa egy repeszgránátot rakott bele a végrendeletébe. Jó ajándék. Igen, ez volt az ő ajándéka. Még egy utolsó tréfát a nagypapa, nem? Ez is lehet. Na mindegy. Na minden esetre most már jó helyen van a gránát. Vigyázzak. Jobb helyen. Na, jó van, gránát lezárva, mert akarok nektek mesélni. Most már lassan, ugye mi 7 éves nagy dologhoz érkezünk az életünkben, a Judit asszonysággal. Kitaláltam, hogy megdobom a családi életünket tegnap este.
elmentünk egy swinger klubba. Nagyon jó, kitaláltam, hogy hát legyen valami kis közös élményünk. Tegnap este leszerveztem, felhívtam a helyet. Van-e mellettetek ilyen játszóház, oda beadjuk a gyerekeket, mi átvonulunk. És tánciskolába megyünk. Na. Képzeljétek el, tegnap felindultunk. Az vagány. Nagyon, nagyon az, marha jó a dolog, de hát nem lettem volna én, hogyha nincs buktató benne. Átmentünk, vittem a két gyereket, az 5 és 3 éves fiatalkorúakat be a játszóház, mondom, apa, anya megy, itt lesz a szomszéd terembe, átöleli a dörökat, magához szorítja, és úgy fogunk tangózni egy óra múlva, mint az állat. Ti addig maradjatok itt. Akkor latin standardekre mentetek? Nem, mindent tudok, ja. Mindent majd mondom. Hú, hát ez nem megy Rákóczi úrnak, nézzük a következő. Gyorsan átvetettek. Nem, felnőtt kezdő, amit átvettünk tegnap, mambo, angol keringő és csacsacsa. Ezekben már nagyon jó vagyok, de várjál, nem ez a lényeg, vittük volna be a két gyereket, ült egy mama a pénztárgépnél, mondom, kezeit csókolom, hoztam a két gyereket, kétszer másfél órát kérek, jövünk értük 8-ra. Innen nem jönnek be. Mondom, hogy tetszik mondani, hogy ez egy játszóház, ugye? Az. Mondom, akkor mi az akadálya, hiszen játékok vannak nekem, meg gyerekeim, és a kettő az jól szokott passzolni egymáshoz. Tehát, hogy így el vannak, meg mi mennénk táncórára, és mindjárt izé van, haló kezdés, úgyhogy oda kéne érnünk. Akkor se. Mondom, mi a baj, tessék már elmondani, hát, ha tudjuk orvosolni készpénzzel, juttatással, szolgáltatással, van nálam a kocsiban egy fél oldal, a szalonna az jó lesz, és mondta, hogy 5 év alatt nem lehet behozni. Hogy nincs felügyelet. Hát nem mondom, itt vagyunk a szomszédban, a Panna már 5 éves, ő akkor bejöhet, de a Soma meg most már lassan 4 lesz, hát csak belefér, nem hülye egyik se, tetszik neki mondani, hogy mindjárt jön anyu, akkor izé nem veszi meg a nem tudom itt a csúszdát. És nem lehetett berakni a két gyereket a játszóházba, ez a szabályzat. Vagyis legalább berakhatod, de nem hagyhatod ott. Így van, igen. Tehát úgy tudod berakni, ha te is bent vagy. Igen, igen, nem vállalják a felelősséget. Igen, 5 éves kor alatt, és akkor próbáltam győzködni egy darabig, de hogy itt vagyunk, meg itt a telefonszámom. Korához képest érett. Igen, hogy meg tudja oldani, nem lehetett. Na mindegy, hát tulajdonképpen ez a szabály, hogy meg is értem. Ezért aztán beóvatoskodunk a táncterembe a két gyerekkel együtt, mert ugye egy nagyon kedves ismerősünknél voltunk, volt itt nálunk tanítani a keleti Andi a múltkor, és akkor mondja Andi, hogy hát vigyük be a két gyereket. Hát mondom, ebből figyelj, baj lesz. Kezdő felnőtt, érted, Andi? Igen, tehát kezdő felnőtt. A játszóházban nem vették be őket, érted, akkor. 5-3, nincs nálunk semmi játék, tehát egy tök üres terembe. Jó, lerongyoltam, ott van egy ilyen játékbolt, vettem 2000 forintos akármicsodát, azzal visszamentünk. Vette nekik egy bűvös kockát, hagyj belőle. Nem, hogy játszhatok, gyerekek. És bementünk a terembe. Na, és? Hát óriási hangulat. Figyeljetek, én mindenkinek ajánlom, aki így egy kicsit mozog, mozdulni nem bírok, olyan izomlázam van, mert olyan izmokat mozgat meg a tánc, amiről el sem tudod képzelni. Volt körülbelül 10 pár, akik szintén első alkalommal voltak ott. Velünk együtt volt, akik párban érkeztek, és lehet ide külön is menni. Na most az az igazi bátorság, hogy egyedül bemész egy ilyen helyre, és azt mondod, hogy jó napot kívánok, Kovács Péter vagyok, jöttem táncolni. Van-e kivel? Szóló táncos. Hát nem, most még szóló táncos, mert egyedül vagyok. Került egyébként az egyedülálló fiatalembernek is egy pár. Mindenki kicsit hülyén áldogálott, mert ugye nem nagyon ismersz senki. Igen, egy nyomorult helyzet az elején. A nyomorultat nem alkalmaznám, azért az más, szerintem a nyomorult helyzet. Egy ilyen izgalmas helyzet, hogy azért jöttél, hogy táncoljál, megtanulj dolgokat, de hát nyilván már felnőttként feszengsz egy kicsit a többiek előtt. De nem hoztál ránk szégyet, és oldottad a feszültséget, kipördültél. Micsoda, hát fogtam az izét, a békát, így tudod, egyik kezével. Ki 8-at forgott saját. De nem fogtad körül. Rendesen, és átsuhant a helyiséget. Majd megállt a tükörben. De nagyon-nagyon jó volt. Minden lépést külön megmutatnak fiúknak, lányoknak. Mennyiek egy óra? Másfél óra. Szembeállsz egymással, mint régen a tánciskolában, mert én na, oda ezt is még jártam. Én is kitaláltam volna. De úgy, hogy így 5 méter, ott van lánysor, fiúsor, és akkor ringatod magad, majd összejönnek a testek, és hát óriási, és azt kell mondjam, hogy tök minden, nyilván béna vagyok, meg nyilván más ne ostorozz, ebben a dologban. Nem is gondoltam volna, ilyes vagy. Nem, egyébként marha jó voltam, csak nem akartam mondani így rögtön, hogy kitűntem a tömegből kiváló mozgásommal, de hogy olyan jó plusz töltetet ad az embernek, hogy szédületesen jó volt. És hol vannak a mamboizmok? Milyen izmok? Hát azt mondod, hogy izoblázad van. Itt oldalt, a csípőmnél. Például meg belül a combomnál. Aha. A belső comb is. Még az is, képzeld el.
egy csomó mindent megmozgat. Na, úgyhogy csak akarom javasolni, hogy bárki, aki így üldögél otthon, és azt gondolja, hogy nincs tovább az élete 40 évesen, el kell menni egy ilyenre. Annyira jókat röhögtünk a békával saját bénaságunkon, és egy csomó olyan jó dolgot adott. Megint amit... mekkorát frankoltál. Felpuposodott a parkett, a bakke. Mindig feldobod a hangulatod egy műesésre. Igen, igen, igen. És hát utána, hogy mi van, azt meg el sem mesélem, az nagyon jó. És az Andris táncol? Ő is mutatja? Ő nem tudta egyedül? Most mutatni, ő ott volt egy darabig, de aztán ment el, valami gondolom, mondjuk vannak gyerekei, tehát meg családja, lehet, hogy ők hozzák ment haza, de nagyon rendes volt, hozott tollat, papírt a gyerekeknek, elrajzolgattak ott egy sarokba egy darabig, majd bevetették magukat a táncoló tömegbe Soma és Panna, úgyhogy ott egy picit megzavarták a helyet, innen is elnézést kérek a tánctársaktól, de nem tudtuk máshogy most megoldani. De nagyon jó. De ez vagány. Jó, és hármat vettetek át? Aha. És mi a következő? Fogalmam nincs. Jövő hét remélem a limbo. Megyek, és hát az nem az én sportom, vagy nem az én táncom, de ha már nagyon jól limbózom, akkor megmutatom nektek innent a stúdióban. Alaplépések vannak, jó kis zenék, ringatod magad, átölted. Ez menő bárad. Egyébként. Tök jó. Tényleg olyan szuper. Az elejét nehéz leküzdeni, gondolom oda menni, meg utána már jó. De hello, figyel, igen, okay, jöttem táncolni. Sziasztok. Mert mindenki úgy megy oda. Szerintem azért működik, hogy ugye kezdő, tehetséges újrakezdő csapatban vagyok, mindenki úgy megy oda, hogy most próbálkozik, vannak fiatalok, vannak milyen középkorúak, 50-esek, tök aranyos. Mondtak, már kirepült a gyerek, gondoltuk, eljövünk, feldobjuk az estéket. És innen közösen átmentek egy swinger klubba utána? Persze. Van, de nem mindenki. Csak a Feri mentál. Ez tök menő. És most vége a csacsocsának. Holnap jön a pecsaga, most pedig irány a swinger klub. Ha már így összeoverkodtatok, hát akkor már nincs titok, akkor nem? Semmi. Minden tudsz a másikról, izzadt testeket látsz. Fogod, átöleltetod, már egyenes út vezet a swingerbe. De hát csak a tánc, meg csak a ritmus miatt. Így van, és utána később máshogy. De volt pár csere? Bármilyen szín nem volt? Nem jutottunk el. Elmondd, hogy békairigy voltál. Nem voltam békairigy, adtam volna én, és cseréltem volna. Az nem rád van. De még nem lehetett. Meg akartam kérdeni, mert rátok azon mondás, hogy majd a negyediknél lehet már párcserézni. Igen. Addig csak egymás előtt csináljuk, érted? És aztán a negyediknél van párcsere. És mindenki vannak szendvicsek, mert minden igaz a swingerről lesz, hogy kiraknak szendvicseket, meg tehát, és akkor eszeli szól közben valaki döngetnek mellette. Igen, tojál a dirty dancing. Az menő. Na most, ha valaki most kapcsolta be, akkor nagy bajban vagyunk. És vannak privát szobák is? Persze, nagy külön el lehet vonulni, és így van. Ezt ott a helyünk, Jani. Szerek, tabletták, amit akarsz. Feri, még beletolunk néhány facsavart, aztán gogózhatsz a rúdba. Figyelj, és voltak egyébként helyeske hölgyek? Hát nem tudom, én csak a békát. Ja, persze, de hogyha például nem csak a békát figyelted volna, mindenki akkor... Mindenki nagyon, igen, helyes volt. Uh-huh. Mindenki nagyon helyes volt. Tényleg. Kecsegtető. Komolyan nagyon jó fejek voltak, aranyosak, kedvesek, és akkor bár biztos lesz párcsere, de lehet egyedül is jönni, akkor ott bóklászol egy kicsit, de a lépéseket meg tudod. Garami ott van? Nem? Sose visszük a Garamit, nem, mert nem szokott fingerezni, csak nem, de hát ő szokott, csak igen, ő máshol. Csak ő előbb szúr, aztán táncol. Na jó van. Oké, okay, hogy állunk játékkal? 2-1 nekünk. 2-1? Aha. 2-1, jól van. Lehet jelentkezni, jó, bátra ki a szerencse, tessék nyugodtan próbálkozni, arcoskodni, megbántani minket. Minél jobban megy, annál nagyobb az esélye, hogy visszahívunk benneteket. Anna dönt, mi pedig jövünk a hírek után. 8 perc van, pontosan 7 óra. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. M3-as 55-ös kilométer közelében Pest felé kamion alszik az árokban, az oldalán, 80-as táblakint. M576-os kilométernél Szeged felé kamion az árokban. Szintén rendőrök már kint vannak. Alvos reggel van. Úgy látszik, mindenhol alszanak a kamionosok, igen. 8-as főúton Herend után KPM. Teherautósokat ellenőriznek. Úgyhogy ott mindenki figyeljen. Na jó, oké, ennyit egyelőre. A közlekedésről megnézzük, hogy ki a mai játékosunk. A Verhetetlen Rádiós Trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, egy hallgató és egyetlen szabály. A Morning Show arénájában Sebestyén Balázs, Ránkóczi Ferenc és Vadon János várják az új kihívókat. A csatát 4 tiltott szó dönti el. Fekete, fehér, igen, nem. Készen állsz rá? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggel! Halló!
Hello. Szia. Hello, Kriszti. Sziasztok. Hello. Hány éves vagy, Kriszti? Én 20. 20. Hát akkor már nem vagy gyerek. Jól van. Honnan hívsz minket, Kriszti? Szentlőrincről hívlak titeket, és jelenleg forgalomszámlálok. Jó, de ülsz kint az úton, és írod, hogy egy... Nem az úton, egy autóba ülök, reggel 6-tal este 6-ig, és számolom az autókat. Strigulázol, vagy valami berendezésed erre? Strigulázok. Be vannak osztvai kategória szerint az autók, hogy mi micsoda, mondjuk nem a kereszt szerint, hanem ez egy ilyen kitalált ilyen kategória, hogy melyik autó milyen nehézés az alapján. És van ilyen hiba százalékot, hogyha esetleg egy picit elbambulnál, lenéznél, vagy valami? Igen, 5% a hiba százalék. Na, de várja, ki ellenőrzi? Meghalom. Van, aki ellenőrzi? Igen, igen, vannak. Van, hogy jönnek ilyen közút ellenőrök, meg egyéb ilyen magyar közút. Tehát van a forgalomszámláló ellenőrző forgalomszámláló. Ellenőrző. Igen, gyakorlatilag igen. Na jó van, Kriszti, kivel szeretné játszani? Ferivel. Tegnap is én játszottam, na. És majd se fogsz, tényleg? Tegnap is te voltál? Tegnap is. De nem is emlékeztem. Jó, oké, mehetünk? Mehet. Na, akkor Jani. 3, 2, 1, fire! Kriszti, hogy lesz forgalomszámláló az ember? Hát, hogy megkeressik. Szólnak, mondjuk, hogy gyere dolgozni? Pontosan. Szólnak, elmész egy ilyen gyakorlatilag forgalomszámláló vizsgára, és akkor... ott, hogyha... De tanfolyam is van előtte. Hogy lenne? Van taj... Csak ilyen... Csak vizsga. Hát... egy ilyen... Uh-huh. 3 órás ilyen vizsgát kell végig hallgatni, utána vizsga, és akkor... Ha sikeres, akkor... Akkor beülhetsz és számolhatod a kocsira. Mennyinél tartasz most? 15? Hú! Sokkal több. Most ilyen... És most ki írja? Most ki írja a kocsikat? Én. Uh-huh. Én itt közben arra is figyelek, hogy hogyan jönnek, mennek az autók. Tényleg egy kérdés. Hey. Hallottam, hogy... Vége van, Kriszti. Ja, pont akartam föltenni a kérdést, hogy hallottam, hogy táncolsz meg ilyenek, hogy nagyon megy. Micsoda megy nagyon? Hát a tánc. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy értettem az elmúlt egy percet a vizsgával és a tanfolyammal kapcsolatosan, de hát gyerekek, ez van. Jó, igen, furá. Ne haragudjatok, csak közben nekem minden másra is figyelnem kell. Tényleg elnézést kérünk, hogy játszottunk veled. Ne haragudj, hogy megzavartunk a munkádban. De minden esetre igyekeztem érthető lenni, csak... Nem ment annyira, de nem baj, Kriszti, egyébként tök ügyesen játszottál, mert hogy kihúzod az egy percet, és ennek a játéknak tulajdonképpen ez a lényege. Milyen ez közel módszerrel, vagy hogy az szinte hallgatóra van bízva, passzív nem voltál, úgyhogy teljesen egyértelműen jár a... Igyekeztem beszélni is. Igen, toltad. Nem mindig tudtuk, vagy értettük, hogy éppen hol tart ez a beszélgetés, de nem baj, a lényeg, hogy megvan az ajándékcsomag. És közben nyilván striguláztál is. Igen, figyeltem a kerékpárokat, autókat, igen, figyeltem az autóra, figyeltem, hogy értelmesen veszélyek, figyeltem, hogy nem mondjon ki a tiltott szavakat. Jól van. Sikerült, úgyhogy tiéd az ajándékcsomagra. Nagyon szépen, köszönöm. Küldjük neked, ciao. Köszönöm. Hello, Kriszti. Rossz hírem van, fiúk, ezzel viszont 2-2. Ajjajjajjajjajjajjajj. 2-2, ne haragudjatok. Nagy a baj. Szurkáltam, támadtam, kérdeztem, védekeztem, azt elment az egy perc. Ki lesz akkor a mérleg? Te. Nem, de mert te jó voltál. Te is, meg én is bikák vagyunk, Balázs. Ja. Én rák vagyok. A francba. De még egyébként játékszűz, a héten nem játszottam. Na, tessék. Úgy érzitek, hogy behívjátok? Így van, holnap tészét a melleden az inget, és mond, ide lőjetek. Behívjátok a mindent vivőt holnap? Jó, ha szükségem van rám, és ha hadirendbe állítotok, jövök is, teszem a dolgom. Látod, elmaszatoltunk itt 4 napig, de te kell. Nézzük a vergődést, amit itt csináltok ezzel a 2-2-vel. Jöhet a megtorló fegyver. Igen, holnap a berágok, akkor rendet teszünk, jó? 2 perc, pontosan 7 óra jönnek a hírek, aztán itt vagyunk mi. 7 óra múlt 12 perccel jó reggelt kívánunk mindenkinek. Azt mondja, hogy Visegrádon szakadó eső, csúszós utak, ezt Sheriff küldte nekünk. Aztán M5-ös 76-os kilométer most mentem el, és ott láttam a pihenő kamiont, még nincs forgalom, Szeged felé van. Ha? Jó. Igen.
Kaposvár Füredi csomópont káosz útfelbontás miatt busz Willis küldte ezt nekünk, és van egy hallgatónk. Halló, jó reggel! Jó reggel, sziasztok! Balázs Árpád vagyok. Hello, Árpi! Szia! Egy generálkötöző cég projektvezetője vagyok, és SMS-ben is megírtam, és az Anna visszajött, hogy Tűzomlék kerületben, a Teve utcában, Frangepán és a Petneházi közötti szakaszon egy építkezésünk miatt betonpumpázunk az útról, az utcáról, illetve betonmixerek fognak nagyon nagy mélységben közlekedni, és az erre járóknak, aki erre szeretne itt elhaladni, hát egyrészt türelmét kérjük, illetve inkább kerüljék el, mert ez a Teve utcai kétirányú forgalom most egy irányúvá válik, és váltott. Hihetetlen korrekt, precíz, pontos, elképesztő. Mi egy rádió műsor vezetői vagyunk, és köszönjük szépen az információt. Nagyon szívesen. Hány köbméteres a betonpumpa még az? Hát a betonpumpa az korlátlan, kb. 50 köbméter per órás. Köszönjük szépen. Köszönjük. Az nem akármi. Az nagy. Ez fontos volt. Köszönjük, Árpi. Szervusz. Nagyon szívesen. Ciao. Sziasztok. Én ezt imádom, mikor valaki csinál valamit, és ide szól. És profi, pontos. Gyerekek, itt dolgozunk, erre, amarra, tessék vigyázni. Betonpumpa van. Teljesen rendben van. Igen, nagyon-nagyon korrekt volt. Na, ma van egy fontos dalpremierünk, 9 után Tankcsapda, dalpremier, kérem szépen, legújabb daluk, ez már ugye az Argo című film, ez ugye az Argo 2 című filmnek a betét dala, vagy húzó dala, vagy filmdala, vagy mit? Csak betét dala. Betét dala. Biztos lesz, hogy hozzá kapcsolódó filmzene album, és erről az egyik tétel az anyá. Ja. itt van. Klasszik Tankcsapda. Hát ez lesz. Ez lesz majd 9 óra után. Teljes terjedelmében is, úgyhogy nem beszélünk bele. És beszélünk a Lukáccsal is? Szerintem csörögjünk el. Persze. Biztos örülne. Reggel szereti, ha hívjuk. Reggel szereti a korán. Korán kelték, igen. Igen. Baliba, mit játszik Federer szerinted? Hát teniszt. Hát, most már játszom már valamit. Nyer Marocs. Játszom már valamit. De szeretem ezeket a hozzászólásokat. Játszom már valamit. Csináljon már valamit. Igen, valamit ütögessen már. Kezdje már magával valamit, ha már ott kín van azon a ATP világbajnokságon. Mert többiek már virítottak, ő még semmit. Igen, te olyan jó lenne, ha végre csinálna Roger, vagy olyan keveset csinál. Ma nyer szerintem egyébként egyértelmű. Tehát a Gaszki ellen az beúszható lesz. Bár a Nadal most már mindenképpen, ugye, világ elsőként fogja befejezni ezt az évet. Hát az a Rogernek kicsit mindegy szerintem. De Nadal világ első lesz valóban, hiszen előjutott az elő, vagy továbbjutott az elődöntőbe. De Gaszkéval ma szerintem ez hozható. Háromkor. De Gaszkét nem jegyzik nagyon? De hogy nem. Hát ha már ott van egy világbajnokság. Nem szabad kártya vagy. De. Ugye itt a top 8 van, illetve a top 8-ban valaki sérült, akkor mindig vannak pótbejutók. Hát a Gaszké az első 10-ben benne van. Akutya tehát, fáját. Az jó. Az mindenféleképpen jó. Most ki van a Fucsovics is egyébként. Fucsovics is? Így van. Igen. Fucsi-mucsi. Állítólag ütögetett a Djokovicsal egy órácskán. Ilyenkor úgy van, hogy ők kapnak pénzt, és ott kell ülniük. Aha. Ez egy készenléti pénz. Kapnak x ezer eurót azért, hogy ők ott üljenek. És ha valamelyik top 8-as játékos edzeni akar, akkor szólnak a Fucsovicsnak, hogy akkor gyere, mert a Wawrinka vagy a Djoko, akkor kicsit edzeni akar. És eldöntheted, hogy te elmész egy tornára, mit tudom, valahova, vagy elmész x ezer euróért, ott üldögélsz. És ha jó a menedzsmented, már pedig most neki nagyon jó, akkor összehoznak neked ilyen lehetőségeket. Én ücsörögnék. Én és akkor ücsörögsz x ezer, lehet, hogy nem játszol senkivel, kapsz nem tudom, 5000 eurót, 6-ot, 8-at, ez egy ilyen készenléti pénz, és ott kell ülnöd azért, hogy a top játékosokkal te lemelsél edzeni. Tehát aha. A Wawrinkának, a Djokovicnak, vagy a Nadalnak kell egy kicsit edzőpartner, és mondjuk a Fucsovics ide be tud jutni a menedzser által, vagy a tímje által, akkor ott szólnak neki, és akkor lemegy egy órát ütöget Wawrinkával. És akkor közben tud velük beszélgetni, kicsit faggatni őket, és kap ezért, mit tudom, 1 millió, 2 millió, 3 millió forintot. Hát ez tök jó. Ez egy készenléti pénz. Melyik legyen Rafael? Az ott a kicsi, ott a kekipulcsiba. Jövök. Őre kíváncsi vagyok. A többi mind olyan standard. Magasak, vékonyak, látszik, hogy jól áll a kezükbe az ütő, de az ott szerintem azt se tudja, hogy mi van a kezében. Ne, ő jó lesz. Ez érdekes, izgalmas. Hát, ha meglep.
Nem, ott elüldögélnéd, szerintem hát meglepnéd. Elüldögél ott az ember pár ezer euróért, meg hát itt nyilván nem is a pénz, hanem hogy bekerülsz egy olyan körbe, ahova aztán már lehet, hogy hívnak, lehet, hogy tetszel, amikor Vavrinka szeret veled edzeni, akkor utána azt mondja, hogy gyere ide, vagy gyere oda, szól a te menedzseredben. Zuhanyozunk is együtt. azt nem tudom, egy öltözőben készülhetnek. Főleg mondjuk Londonban az O2 arénában, az nem olyan nagyok az öltözők. Úgyhogy, és akkor üldögélsz, kész ellétben vagy. És abból ez kell egy jó menedzsment is, persze, aki ide bejuttat azért téged, meg hát nyilván jól kell játszani. Az versenyre jó lehet? Micsoda? Ez a kis edzés, tehát hogy előre visz téged? Hogyne, persze, nyilván, persze, mentálisan egy csomó minden tudsz velük beszélgetni, megnézed, hogy edzenek, hát ott minden pillanatban, minden mozdulatnál, minden ütésnél tanulsz valamit. Egy 20-21-22 éves srácnak edzeni mondjuk egyet a világ elsővel, vagy Rogerra, vagy Jokóval, hát azért az mindenféleképpen nagy dolog, főleg lehet, még mondanak is valamit, bár nem hiszem egyébként, de azért ez mindenképpen nagy dolog. Mondjuk a játéktől egy picit fáznék, mert jó sokáig fűzném a cipőfűzőmet, készülődnék, hogy törölgetném magam, ütögetném így a kezemet az ütővel, azt látom, azt szokták csinálni sokat. Fejet, hogy állj, ez nem. Megpróbálnám felvenni a teniszlabdát úgy, hogy a lábam mellé tolom, és akkor így felkapni, és akkor így ilyen lazán, így eljátszani a profit. De nyilván esnék elnél. Elégedetlen arca, nem, másik ütő, másik labda, ne. És csak így húznád az időt, csak így húznád az időt, és nem értenék már, hogy mondanám, szervány mapárat, és akkor kicsit elbizonytalanodnál, igen. Figyelj, én szerintem beállítanám az egy meccsen belül kettős hibák ütésének az új rekordját valószínűleg. Hát egy labdát csak át tudnál ütni valahogy, nem? Egyszer lepatintanád, és akkor egyszer átütni. Tehát az menne, nem? Pattintást nélkül nincs szerva? Kell? Egyet kell pattintanod? Egyet mindenféleképpen, igen. Aha. Minek? Hát ezt nem tudom. Szokás. De nincs, oda mész, földobod, paf! És kész. Hát szokták, az így a koncentrációhoz hozzátartozik, meg közben azért így fejbe eldöntött, hogy hova. Jelzed a másik felé, hogy szerválni fogsz biztos. Az is igen, igen. Nehogy aztán ott, hogy még ott grillezzen, vagy mit tudom én, sütögessen, vagy grillkolbászokat tegyen a tűzre, vagy valamit csináljon ott, mert ugye vegye észre, hogy te éppen szerválsz, nehogy ott még valami teljesen mással legyen elfoglalva. Mondjuk nem félnék tőle, hogy én lennék az új Goran Ivanisevics, az új ász király. aki jófornán is játszott, csak ütött az ászokat egymás után. Pontos tegnap olvastam, hogy volt olyan éve, amikor ilyen 1500 ászt ütött. Az milyen? Bemegy a csáva, és így üt pár ászt, és vége van a meccsnek. Könnyebb volt még akkor, egyébként. Mi most már nem lehet ilyet szervány? Nem, nagyobb volt a pálya. Minden beesett. Nagyobb a labda. Gyorsabbak voltak kicsit a pályák. Tehát lassítják a pályákat pont azért, hogy ne legyen ez a nagyon-nagyon erősen szerva röpte. Tehát most... És ha felszórják lassító porral? Tessék? Lassító porral szórják? Lassító port tesznek, csillámport. Van egy ilyen lassító csillámpor, ez minden trafikban meg minden kapható. A lassító csillámpor. Veszek egy kilót a gyerekekre, ne longáljanak annyira. Ha felszorod a linoleumot nálatok, az lassító csillámpor. Ilyen linoleum döngölt föld van. Felszorod a színes linoleumot. Nem álmodunk mi extrákról. Hát zsenivel egyébként linoleumos magyar tornák is lennének. Hát hány magyar háztartás tudja, hogy mi az a linoleum, nem? Hát ezt megszerettették velünk, nem volt más. A linoleum, hát az... A linoleum a legnagyobb, nálunk is a konyhában az volt, egy utána a fölmosás hatásra felpöndörödött a széle, vagy a falnál. Ahol a szék volt, ott kikopott. Igen. Hogy tényleg azt kéne linoleumba takarni, aki kitalálta, hogy magyar emberek milliói éljenek linoleum padlóval, nem? Mert egyébként a követ lerakni az már túl drága lett volna. Mire tették? Sima betonra? Sima betonra. A sima betonra, és akkor az volt az ideológia, hogy hát ez milyen jó, meg milyen előnyös, meg milyen könnyen tisztítható, és milyen szép, nem? Illetve javítalak, nem volt sima nálunk a beton sem. És két oldalt ugye vissza volt pödörítve, egy olyan 5 centire falaknál fölállt a profilóleum, mert ott akkor nem fél. Arra már nem emlékszem, volt szegény, nem volt. Magától. Igen, és akkor magától fölgöndörödött a végén. Egy idő után. Jézus, atya úristen. Egy idő után elállt, hogy a macska mögé tudjon bújni. Miért? Azt kitalálta ki, hogy te tegyél föl a nappalitba egy plakátot, ahol egy patak csörgedezik, vagy egy havas tájat látsz. És ember nem jött be nektek. Tessék? Nálunk is volt. Teljes falas poszter, mintha egy erdőbe laknál, vagy a tengerparton. Műbőr fotelek, műanyag faszínűk a karfával, de ezek nagyon a bárszékek a konyhában, piros műbőrpufok. Piros pufok középen egy ilyen kis gombbal. És a műanyag, ugye? A műanyag szék, ez a homokóra alakú pillesszék. Az, aminek a közepében tároló volt. Illetve nem is a közepén, a tetejét le tudtad venni, a közepén volt összeilleszthető. Igen. És mi abban mindig a fél pár zoknikat tároltuk, aminek nem találtuk meg a másikét, ezek oda lettek bedobva. Ilyen félkörbe voltak mélyítve.
és akkor úgy lehetett ugye egymásba szuszakolni igen, őket. Ja, igen. Igen, és ha volt egy pirosod, meg egy fehéred, akkor már tudtál variálni, hogy két piros van. Már sokkal izgalmasabb srác voltál. Egy fehér-piros, ugye a felét összecserélted. Ja, hát ezek finom dolgok voltak. Annyira klasszikus. De a kép voltak. A falon azt tényleg nem értettem. Az elvágyódás volt olyan helyekre, ahova soha nem tudsz eljutni. De, valahol, de nem, hát nem nálunk azt olyan is volt, hogy egy erdő volt lehulló falevelekkel, és egy erdei út. Tehát, hogy nem voltunk az dolog, de azért ki tudtunk menni az erdőbe. Nekem az volt a kedvenc, állandóan le volt verve a homlokom, már mindig elindultam túrázni. Szabadság! Istenem! Mindig kopantál a falon, Janika, ülj már le! Mókus, jövök! Na jó, de tengerpartpálmafával. Tengerpartpálmafával volt, havashegy patakkal előtte, meg tengerpartpálmafával, igen. Hát az, hogy mindig vártam, amíg felbukkan végre valahára a falány. Arra szalad egyszer csöcsbe. Az a lázmérő, amit a homlokodra kellett tenni, és olyan volt, mint egy diafilm, elragasztották a homlokodra, kicsit rajta tartották, és kijelezte, hogy lázas vagy-e, vagy nem. De azt hiszem, hogy egy I betű, vagy egy M betűt jelzett ki. Tehát nem tudta kiírni, hogy mi bajod van, na, hogy mennyire vagy lázas. Emlékeztek? Olyan volt, mint egy ilyen fekete ilyen film, amit betettél a régi fényképezőkbe. Fölragasztották a homlokodra, és rajta tartották. I, igen, lázas vagy N. Az nem. Volt, az, hogy I és az, N. Az elején ez volt, és aztán később megcsinálták azt, hogy kiírta, de azt már csak 10 év. Nekünk már olyan nem volt, ami kiírták, csak megjelent egy I betű, hogy igen, lázas vagy, vagy e, nem vagy lázas. Meg volt H-E. Akkor meg hőemelkedés. Ne, HE nem volt, vagy volt HE? Nem volt. Hát ez egy teljesen megbízhatatlan baromság volt. És talán egyszer használtuk, de ilyen semmi értelme nem volt, mert ugye nem derült ki belőle, hogy mennyire súlyos a gond. Hát, és egy fél fokkal magasabb a hőmérséklet, akkor már lázas vagy. Vajon valakinek van még ilyen tapétája a falon? Biztos vagyok van benne, szerintetek? Hogy van. Biztos. Igen? Mert azért szerintem most már azért a legtöbben ezt vagy áttapétázták, vagy átfestették, vagy leszették, tehát azért mondjuk ez a 30 éves dolgokról beszélgetünk. Tehát, ezt még lehet kapni a mai napig, csak szól. Ezt az óriás tapétát? Ezt az óriás tapétát lehet kapni, az ugye azért volt speciális eset, mert általában ezt a panelekbe tették föl, ami tehát minden szoba ugyanolyan volt, ugyanakkora volt, ezért csak egyféle méretet kellett. Igen. Ugye? Na most már van méret. A fő falra tetted föl. Igen. Nálatok mi van, Jani, most jelen pillanatban? Linoleum vagy Himalája kép csörgedező patakkal? Ti most miben hisztek? Vagy vakolatlan fal, hát mi más? Jó, hát a vakolatlan fal az megvan. Nem, várjál, azt mondja, hogy napraforgó. Milyen napraforgó? Nagy napraforgó. Hol van napraforgó? A szobában. Az egyetlen ilyen nagy képünk van, napraforgó. Na, szeretjük. De tapétából van napraforgó? Ilyen baromi nagy kép, tehát hogy a kettő között van. Én ezt viccből kérdeztem, nem tudtam, hogy nálam tényleg van ilyen. Van kép. Mező? Nem, csak egy darab. Csak egy darab hatalmas napraforgó. Tapéta is van mögött a falon, de az már viszonylag hiányos a macskának. De szóval kell, hogy egy fehér fal, egy darab napraforgó, fehér fal? Zöld fal. Csak a természet. De oda egy kertet akartatok ültetni, és elakadtatok? Nem tapétáztunk át, miután megvettük. Vagy elfogyott a napraforgó, fölraktatok egyet, és mondták a tapétából, hogy sajnos ebből egy volt, és akkor már nem szedtétek le. Ez is 80-ból maradt itt. Minek készült, téli kertnek? Azt szeretük volna. Viszont a téli kert, így van. A téli kert a lakás hátulsó szobájában van, a téli kert, és a falra felvitt téli kert. Jó az egyébként. Mik voltak még ilyen? Nálunk hengerelt fal volt. Hát az is zseniális. Hengerelt fal, lefestették fehérre, és gumihengerek voltak különböző mintával, az belemártottad a festékbe, és szépen így lentről fölfelé fölhúztad, és annak az volt a trükkje, hogy nagyon profin párhuzamosan kellett menni, mert egy idő után elkezdett dőlni a fal, úgy láttad optikailag, hogyha a hengerelő mester egy picit elkezdett hogy jobbra vagy balra húzni, akkor mintha telt a nap és hívott velli valamit, akkor az tökre látszódott, meg az is nagyon hamar kiderült, pontosan akkor, amikor ugye a szoba végére értél, hogy a kőművesek milyen munkát végeztek, mert hogyha ott nem voltak derékszögök, akkor vége, oda került a szekrény. És a hengerelt falnak a tetején kellett csíkot húzni. Igen. Azt nem tudom, lehet, hogy ti meséltétek, már a sztorira nem emlékszem, hogy valaki nagyon rosszul húzta a csíkot, ilyen nagyon hullámos lett, és mikor kérdezte a gazda, hogy ilyen mester, te azzal mi lesz? Ha megszárad, kiegyenesedik. Óriási. És az nem csík, hanem paraszbordű. És arra emlékeztek, amikor ilyen... Igen. Mikor ilyen állatos képek a kopaszmajom kölykök, meg ezek ilyenek nem voltak nektek? Valaki az anyjával? Az anyjával a kopaszmajom kölykök, azt valaki a WC-be tette föl, ugye a tartály mögé például. Kopaszmajom. Ilyen majom kölykök egy nagyon ronda agyukával, igen. Aha. Igen. Hát nálunk innen a kerti budiban nem kert ilyen. Ugye divat volt az állatos tapéta, ez is egy időben nagyon ugyanakkor, amikor a tájkép, ez is nagyon ment.
Meg a reklámcsaj. A reklámcsaj bent a WC-ben. Hát az standard, igen. Az alap volt. De figyelj, én a napraforgón gondolkozom még egy pillanatra, hogyha nektek viszonylag kicsi a... Abba terem a szotyi. Kérdezni voltam még. Ha nektek kicsi a lakás, és még pont besüt a napraforgóra a nap, akkor te az árnyékába le tudsz feküdni a szobába? Hát mert viszonylag kicsi, akkor ez egy nagy másfél méteres nagy napraforgó, hát ha az ott árnyékot ad, abban meghúzza magát az egész család. Egyébként így van. És így már van. Olyan, mint a piknikezni. Teljesen egy nagyon praktikus dologról van szó, és például, amikor mit tudom én, akkor BL van, mint például most, akkor általában kaparom mindig, hogy hát ha kijön belőle némi szotyi, és akkor tudok így ropogtat. Igen. Azért valaki, már megint a túlzásaitok, pont. De miért? A homlok tapaszos lázmérőn számok is voltak. A későbbin igen, de az alapverzió, amit a Balázs mondott, az alapverzió. Én is úgy emlékszem. Semmi más is később. A linoleumot pedig a mai napig lehet kapni. Hát, igen, csak nem azt a típusú linoleumot lehet kapni. Most már marha jó linoleum padlók vannak. De egy picit körülbelül olyan ötször olyan vastagak, kopásállók, mintásak, most már tök igényesek vannak. De az, ami annak idején nekünk volt, hát amit a panelekbe raktak, az se kopás. Nem sok minden eszembe jutott róla, de nem az igényes szó. Ha, napraforgó, csak nem egy Van Gogh, kérdezi valaki. Na. Nem, hogy kiderüljön állatok. Nem a Van Gogh, egy napraforgó van rajta. Hogy is néznek ki a Van Gogh a falon? Egyszer lefotóztam a nagyanyám még egész falos tájkép poszterét, anyám még pedig napokig találgatták, hogy hol járhatott a gyerek. Ferinek a diabetitőn disznóvágás volt az esti. Ahogy a fenében ebben kómáztatok. Igen, Van Gogh a falon. Igen, és az egyik haverom meg az átadás, mindig kérdeztem, hogy nem is mondtad, hogy van pikáztatok, az családi fotó. Nem szép. Ja Istenem, ha valaki még egy ilyen hálószobát le tud fotózni nagy plakáttal, az küldjön már el nekünk, én jó? Én azt imádtam. Morningshow@classfm.hu. Elé zöldet, és erre mondják azt, hogy tágítja a teret. Igen, álljon elé, kérje meg a családokat, és fotózza le magát. Tájkép, őszi erdő, hegyvidék, Húval és tengerpart. Jó, ha egy ilyen képet most tudnánk kapni, annak nagyon örülnénk. Fiat, valaki csináljon már egyet. Amikor mi a panelben laktunk, és ott lett volna egy ilyen poszter, totálisan meg lett volna ez a természet feeling, mert ott átfújt az illesztéseken a szél, lobogott a hajam, érted, egy ilyen poszter némi növényzet elé, hát konkrétan mondta, kint lettem volna az erdőben. Hát mi annyira szegények voltunk, hogy amikor átjöttek a rokonok, akkor anyám előtte fölöltöztetett, odaállított a kép elé, lefotózott, és a fotóval büszkélkedett a szomszédoknak, hogy merre jártunk. Különböző ruhákba fotózkodtunk a kép előtt. Délután 4-kor a lakásban, már átmentünk a szomszédot, és azt mondta, hogy jártunk Visegrádon, meg mindenhol. Tehát ez abszolút benne volt. Na jó van, 7:30 pontosan Oven bácsira és Beru nénére lehet jelentkezni. Ha valakinek még ilyen nagy, klasszikus, régi lakásokban felelhető retro dolog eszébe jut, küldj el nekünk nyugodtan SMS-ben, mi pedig jövünk mindjárt a hírek után. Ez itt a Morning Show. 3:48 lesz pontosan 1 perc múlva. Szép reggelt kívánunk mindenkinek. De vajon John Bon Jovinak vagy Karami Gábornak volt több nője? Hát verseny van. A Jovit erősen fogja a neje 20 évvel, tehát ott szigor van. Ő a manager is egyben. Hát tudod, ő az, aki kirakta a szamborát, mondta, hogy akkor ezt eddig nem tovább. Mama megelégelte, hogy akkor itt mindenféle vattivornyák vannak a koncerten, és akkor mondta, hogy Ricsi, nagyon helyes vagy, nagyon aranyos, de akkor te nem jössz a világkörű turnéra, és akkor Ricsi nem jött. Bon Jovi meg azt mondta, hogy hát ha mama mondja, akkor nem jössz. Nem tudok mit csinálni, ne haragudj. Tehát az utóbbi 20 éve szerintem már ott is csak egy fagyi van. Ott is csak egy fagyi van. Ott is csak egy fagyi van. Kicsit uncsi már az íze. Bizony, 20 év gyerekek, az kemény. Úgyhogy annyi időt még akár Pricsiánit is meg lehet unni. Na, eszembe jutott még egy-két dolog. Lehet, hogy mostani lakásban is van például, ugye retro dolgokhoz jutottunk el. Már nem is tudom, hogy, de a lakás díszítő egykor nagyon divatosnak tűnő, most már kissé talán kínosnak ható kiegészítőkről beszélgetünk itt a hírek előtt. Például az arany Seiko óra, az szerintem egy nagy klasszikus, nem? De az menő volt akkor. Mindenkinek volt ilyen, abból szerintem még van pár ezer most is. Az óriás karolára. Az óriás, a Seiko nagy betűkkel felírt, aranyozott, nyilván nem arany, de műanyag lefújva, nem tudom mivel. Seiko óra a falon. Az megvan? Kinek volt? Hogy ne. Hát az, nem. Hát, hogy még egy pár dolog eszembe. Olyan gömb,
olyan gömb, amilyen üvegszálakba volt, bekapcsoltad, és a gömb változtatta a színét, és így hozzá tudtál nyúlni, és olyan volt, mint egy ilyen, nem tudom, egy ilyen korál, vagy valami. Elérhetetlen álom volt nálunk. Hmm. Én mindig akartam egy olyat, komolyan. És úszott pirosban, aztán zöldben, sárgában, és ilyen kis tüskék álltak ki belőle, ilyen hajszálvék, hogy ilyen kis, nem tudom, lett szálak. Hát lehet, hát akkor még nem. Műanyag szálak. Műanyag, minek a végén volt egy izzó. És tört. Igen. Ahogy hívják, ilyen kis egycentis darabokra, ha abba beleléptél, akkor viszont véged volt. Na, ezek még eszembe jutottak, ezek nagy dolgok voltak. És akkor kiégett egy-kettő, akkor tudod, vagy nem égett az egész, vagy az, csak az a szál nem égett. Nálunk a soha semmire nem használt, a bárszekrény volt a legmenőbb. Volt egy ilyen elemes bútorunk, és nem azért vettünk meg nyilván, mert nem volt ilyesmire igényünk, arra ott volt a pinyó, meg a spejz, de hogy a mi szekrényünkben volt egy bárszekrény rész, rendes kinyitottad, és be volt üvegezve az egész, kívül, belül, és igen. És soha semmit nem tartottunk benne, semmilyen piát. De hogy is? Nem. Csak az egész ki volt üvegezve. Volt, ja. Gyakorlatilag, hogyha egyel arrébb kinyitottad, ott alsó nadrágok voltak. Tehát, hogy így ennyi mi volt. Volt benne? Mit tartottatok? Mert nálunk például az iratok voltak benne, illetve a nagyon értékes kristálypohár. Olyan pohárkészletek voltak benne, amiket mindenféle ilyen esküvőkre, meg eljegyzésekre, meg ilyeneket kaptunk, és soha nem bontottuk ki őket, és soha nem használtuk semmire. Ezek nagyon-nagyon klassz dolgok voltak. Nagyon sok lakásban volt egyébként bárszekrény rész. Sőt, valaki megcsinálta magának egy ilyen kis bútorral a sarokba, ugye, ami mögé be tudtál menni, föntről lelugattál néhány poharat, és akkor ott volt egy ilyen kis... És elkülönült az, hogy te vagy a mixer. Igen, és ott volt a panel 53 négyzetméterében az egyik sarkában, ott volt egy bárszekrény. Egy pult, ami mögé be tudtál menni, föntről meg lógtak le a poharak. Egyik volt összetesenek a faterja, az ügyvéd volt, és náluk a minden idők legcikibb bárszekrénye. A kamu földgömb. Hú, de jó, fölnyitott. De hogy igen, de hogy az a, tudod, amikor így előszeretettel sétál oda hozzá a családfő, és így nyitogatja föl csak azért. Valaki valamit? Öcsém, ott látod, és ott tartják a példát. Senki? Jó van. Na, akkor mindenki látta most, és ők is ki vannak pipálva. Mennyire menők vagyunk. Igen. Ez jó kétfunkciós. Délután a gyerek a földrajzbarát tanulra, rajta este meg. Csak ne forgass meg egyszer se. Nekünk a lakásban egy tengerparti egész falas tapéta volt, apum meg anyum esküvői fotói ott készültek a fal előtt. Apám mesélte, hogy mikor elvette anyumat, hazamentek, odaálltak a kép elé, és így szólt anyumhoz: Ági, nézd, álomnászutunk van. Azért az a kemény. Beálltál a fotó elé. Kicsit szomorú. Hát szomorú, igen. Csomagolj, utazunk. Hova? Nagy szobába. Mi, amikor megvettük az első lakásunkat, egy tengerpartos pálmafás póster volt a falon. Nem volt pénzünk kitapétázni és ágyat venni, így gumimatracon aludtunk a tengerparton, idézőjelben, így egy hallgató. Nekünk a WC-ajtó belső felén egy nagy majom ült a WC-n, teljes ajtóméretben. Uh-huh. Moncsicsi tapétánk volt, emlékeztek még rá, Alex? Igen, erről beszéltem, hogy a majmos kép az nagyon klasszikus volt. Apám rendőr volt, ráragasztott a WC-ajtóra egy hatalmas pósztert óriás kresztáblákról. Ha tanuljon a gyerek, amíg kakil. Mire jogsira mentem, tudtam kívülről az összeset, írja Bea. Lányomnak 2 hónapja ilyen lázmérővel mérték a lázát az ügyeleten. Na, tessék, akkor van. Nem áll, hogy ilyen van még, hogy fölnyomnak egy ilyen matricát a fejedre, és akkor megmondja, hogy lázas vagy nem. 37-et mért, 39-2-je volt a lányomnak. Na, ez a baj. Az milyen ügyelet? Ahol még így mérnek lázat, hogy fölraknak egy ilyen matricát a fejedre? Én azt hittem, hogy már 20 éve kivonták a forgalomban. Ráadásul az ilyen egyszer használatos lehet, nem? Arra már nem emlékszem, hogy az hogy volt. Ez már nem tapad, van nálatok egy kis loktáj. Nem úgy volt, hogy ezt egyszer tudtad használni? Mert utána nem halványodott vissza a betű? Nem. Nem az ha volt? Ha levetted, akkor visszahűlt rendesen. Visszahűlt, és tudtad használni? Igen, meg. Nem emlékszem, hogy egyszer használatos volt. Nekünk is volt egy tengerpart sziget, ahol volt egy kunyhó. Én azért nem szerettem, mert ott lakott a mumus. Nem. Aludj jól minden este. Nálam a versmondó lány volt beleképzelve. Két olyan... Vártad, hogy ki jön? De jó lett volna. Igen, hát a falány. Hogy két olyan poszterre emlékszem, amit nagyon menőnek tartottam annak idején. Az egyik egy hatalmas koncertre járó fan haveromnak a szobája volt. Ő mindig lopott minden egyes koncertről, ahol volt egy plakátot, és azokkal volt kitapétázva a falat, tehát bementél a szobába, és láttad, hogy mi történt a 80-as években ilyen koncertfalonton a kis klubokban. A másik pedig az egyik ismerősömnek voltak svéd rokonai. Ó, hát onnan jöttek gyöngyszemek. És képzeljétek el, hogy egy hatalmas, tényleg a plafontól a padlóig érő, brutálisan nagy abba poszter volt. Hát azok nagy dolgok voltak. De úgy, hogy ilyen 2,5 méter magas volt.
Björn és Benny is. Nem tudtad elképzelni. Aki valóságban ugye csak 107-e. Benny nem lehetett annyi. Tehénbőr az ágy felett vagy előtt, ezt is írják sokan, nekünk ez nem volt meg. Szörnyű ciki. A gömblámpa fényvezető üvegszál volt. Köszönjük. Igen, tehát benne volt maga a testben a lámpa, és nem ugye ennek a cuccnak a végén, és átszínezte az egészet. Igen. Hmm. Nekünk volt egy juhász szomszédunk egyszer. És behozta a birkát. Nem, náltok képzeljétek el, hogy mindenhol kis túlzással, komolyan mondom, még a csapban is valamilyen állatbőr volt. Átmentél hozzá, és úgy nézett ki, mint egy ilyen mészárszék, mint hogyha nem is mindenhol tudom. Bőrök? Mindenhol. Hát de tényleg mindenhol. Lettél. És akkor, hogyha birka, juh, tehén, minden, amit akarsz, minden, amit képzelsz. Sok helyen szerintem azért ez még ma is van. Mind a plakát, mind az aranyóra a falon. Ezek, igen. Így van, a bőrök a mongol pusztákon. A mongol pusztákon, igen. Na jó, köszönjük az SMS-eket, megnézzük, hogy ki a mai játékosunk. Óven bácsi és Beru néni, avagy a Tatooine hangjai. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. Mert ha jó a füled, kitalálhatod, mit dúdolnak reggelenként a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni, a párafarm csalogányai. Halló! Halló, sziasztok, jó reggelt! Jó reggelt, hello! Gábor vagyok. Gábor, hello, honnan hívsz? Gyöngyös. Gyöngyös, már munkában? Munkában, igen. Jól van, nem kérdezem, mit csinálsz, mert a legtöbb úgy sem mondja el. Te el akarod, vagy nem? Elmondhatom. Egy autóipari cégnél szerelünk kábelkorbácsokat. Jó kis kábelkorbács. Ó, kábelkorbács. Nem az, nem úgy. Ja? Nem úgy kábelkorbács. Mutatjuk, mit csinál Óven bácsi, Beru néni, figyelj. Rendben. Ó, vasárnap van, misére menne? Nem. Vagy ebéd, vagy temetés. Óven bácsi már harangozni tud Beru néniben. Mutatjuk, mit énekelnek, figyelj. Jó. Atya, Isten, hogy ezeket hogy találja? De tényleg. Ó, magyar? Nem magyar. Mutatjuk még egyszer, figyelj. Jó. Ismerős. Soha nem találnám ki. Hát, és nagyon hosszabbat nem is tudunk mutatni, mert ez megy végig szinte, úgyhogy vagy megvan, vagy nincs. Nincs meg? Nincsen, sajnos. Megmutatjuk az eredetét, ez lett volna, figyelj. Bizony. Ó, aki szép orosz lány. Ja, igen. Igen, a tatú, ezek hogy eltűntek ezek a csajok, nem? Igen, el. Leszbiztek egy kicsit, aztán eltűntek. A leszbi pár volt. Igen. És nem is voltak egyébként rosszak szerintem. Hát gyerekek voltak Miden, még. Minden leszbiben vagy a dalban? Gyerekek voltak még, Jani, akkor hogy nem voltak rosszak. Két 14 éves kislány. De úgy voltak 14 évesek, hát nem is csináltak volna olyasmiket a színpadon. Akkor legalábbis annak néztek ki. Gábor, nincs meg az ajándékcsomag, sajnos. Sajnos. Így van. Köszi, hogy játszottunk, csáó. Én is köszönöm, sziasztok, szép napot. Hello. Mennyi idősek voltak? Biztos, hogy 18 fölött voltak, hát még a klipjék is korhatárosak voltak. A két Jánnak. Ha emlékszem, igen, tudom, csak fiatal fejük volt. Juliának és Jelenának. Hát, Isten. 7 perc múlva pontosan 8 óra jönnek a hírek, aztán jövünk vissza mi is. 8 óra múlt 9 perce, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Vannak friss közlekedés híreink, a Bécsi út felől, a Flórián térnél baleset van, nagyon nagy dugó lesz az Árpád híd felé. Ezt Szabi küldte nekünk. Szabi, köszönjük szépen. 84-es Sopron és a határ között feltúrva melósok, sehol kerülni Ágfalva vagy Sopron kőhida felé érdemes. Mész írta ezt nekünk Sopronból. M3-as bevezető elég csúnyán beállt, gondolom az egyes felújítása miatt, üdv Maci. És Tacskó szaladgál az M3-as 239-es kilométerénél Máté Szalka felé. Elengedték, hogy elszökött, hogy mi lesz? Hát szerencséje van, ő átfér a kocsik alatt. Igen. Rá nem veszélyesek az autók. Na, 9 óra után pedig tankcsapda dalpremier, legújabb friss meleg nálunk itt a Klassz FM-en a Morning Show-ban mutatjuk be először a dalt. Tipikus. Remélem játszani fogjuk. Na ez lesz tehát 9 óra után, amikor is bemutatjuk, és hát beszélünk természetesen. Hát hogy ne beszélnénk? Lászlóval. Lászlóval, Lukács Lacit fölhívjuk, és megkérdezzük, hogy mi a helyzet ezzel a dallal. Már nem ezt így nyilván, hogy mi a helyzet ezzel a dallal, kedves Laci. Bár első kérdések, ez egyébként nem rossz. Hallottátok ezt az elmebeteg venezuelai elnököt, aki novemberre hozta a karácsonyt népe boldogsága érdekében? Egyszerűen nem is értem.
hogy miért is jó egy ilyen intézkedés. Ugye ő úgy döntött, múlt héten bejelentette, hogy a népe boldogsága érdekében idén novemberben lesz a karácsony. Megkapják a jutalmakat, megkapják a nyugdíjakat december 1-ig, amit egyébként egy héttel követnek majd a választások. Jaj, hát milyen érdekes, ugye? Rögtön más az olvasata. Igen, igen. Addig még tépelődtünk, amíg ezt a botot be nem mondtad. Hogy milyenek az oka, igen. Ő azt mondta, hogy a november és a december így méltó vége lesz a 2013-as évnek, ami méltó módon megelőlegezi azt a sok jót, ami 2014-ben történik majd az ő venezuelai népével, a gazdasággal is. Ha megválasztják a gazdasággal és a társadalommal. Ő egyébként a múlt héten alapított egy boldogságért felelős államtitkárságot, aminek a célja a szegénység felszámolása. Hm. Ez mondjuk nem rossz intézkedés, tehát a szegénység felszámolása. Ez nem. Jó, de boldogság... Na, mi történne, ha itt mondjuk azt mondanánk az ország vezetői, hogy most van november, nem tudom, 6-a, 7-e, egy hét múlva karácsony. Tessék, egy hét múlva karácsony, jövő héten ilyenkor, mi van, most csütörtök van? Aha. Mondjuk jövő csütörtök szenteste. Ők úgy döntenek, hogy ezt előrébb hozzák, menjen mindenki utána pihenni, jövő csütörtökön karácsony. Aha. Képzeljük el ezt a helyzetet. Mi történne? Óriási kapkodás, ugye? Mert senki nem készült rá, tehát se ajándékod nincs, se fenyőfád, se díszet, se hó, se hangulat. Na de el se gondolkozunk azon, hogy azért, mert ők fölül azt mondanák, hogy jövő héten karácsony, mi megtartanánk-e jövő héten a karácsony? Rábólintanánk, és azt mondanánk, hogy igen, hasonlítunk Venezuela népéhez, ha azt mondták, hogy előrébb kell hozni a karácsonyt, előrébb hoznánk? Rohannátok boltba vásárolni? Hát igen, mert az egyébként a rendes, de 24-én viszont dolgoznod kéne, tehát valamikor meg kell tartani. Ugye? Ha most előre hozzuk, akkor most van karácsony, tehát jövő csütörtökön, pénteken nem dolgozunk, viszont 24-25-26-án meg igen. Hát, még valakinek most van karácsony, például Rákai Filipnek. Ott minden nap karácsony van. Szóval? Hát, én gondba lennék. Meg az a baj, hogy te nem veszel ajándékot, te mitől szűkölni? Hát, de kapok. A fát ki tudod hajtogatni, a műanyagfát ki tudod hajtogatni, a műdezodort, a műillatot be tudod fújni, és az egy nagy ajándékot egy évben egyszer be tudod szerezni. Mi tehát kell a felfutási idő. Nem, mert a négy téli gumit nem tudja elintézni jövő héten, és az a karácsonyi ajándék. Ez az aktuális projekt. Ja, hogy nálatok most a kocsi körbeülése van, hogy a család kimegy, majd karácsonykor körbeüli a kocsit, és tesztek egy gyertyát a kocsi tetejére. Meg le olyan durván! Simogány. 13 000 volt darabja a téli guminak. Na, szóval egy héten belül megoldható lenne ez? Az egész országra vonatkozó kötelező érvényű. Nincs karácsony. Novemberi karácsony. Sehol nincs karácsonyfa. Ki kéne menni lopni az erdőből. Az meg nem korszerű, nem szép. Nem egyszerű. Dolog. Érted? Tehát itt van az alapvetés, hogy nincs fád. Most szólsz a zalai polgároknak, hogy most hozzátok fel, ne a jövő hónapban, nem lehet megoldani. Nem egyszerű. És most komolyra fordítva a szót, nekem azért van egy ilyen projektem, még össze kell hoznom a gyereknek, és azt mondom, 8-15 már nem hallja egy ilyen navit, mert hogy most megnézte az Avatart az elmúlt hétvégén, és rákattant a témára, tehát össze kell nekem majd hoznom egy ilyen nem lovagló, mert nem lónak hívják azt a hátast, amin ők lovagolnak, de még egy ilyet szereznem kell valahol. De egy rendes élet. És mire találok egy használtatom botten. És mire leütöm. Mire lealkudod, mire megvárod, hogy... Nincs meg előtte, nem tudod megcsinálni a 4 adventi hétvégét. Nem tudsz kimenni forralt borozni a Vörösmarty térre. Hát hogy szeretette is néha? Igen, az jó, az bírom. Ugye, hogy igen, gyerekkel föld alatt ízni egyet, jó, kicsit. Kész, kihúzva. Meg kell innod, tök rövid idő alatt meg kell innod azt a mennyiséget a forralt borból, amit egyébként addig innál meg. Egy hónap alatt, az most egy hétre be kell gyorsan sűrítened. Tele lesznek a detoxok, illetve nem, azok már nincsenek. A plázába őrület lenne, taposnák egymást az emberek? Persze. Mindenki egy hét alatt próbálna mindent beszerezni? Megbolondulnának, nem? Karácsonyi csomagolás. A plázák aljában szokott lenni ilyen becsomagoló üzem. Állott egy kis hölgyecske vagy egy uracska, és akkor oda viszed az ajándékot. Hát szerencsétlen. Hát most egy hét alatt be kell csomagolni azt, amit egyébként egy hónapig csomagol. Viszont nem kéne az extra profitig várniuk már egy hónapot. Jó, és akkor a december lenne az üres hónap. És tényleg akkor legalább nyugi lenne. Mindenki a környező országokban például okáért ki tudná menni Bécsbe nyugiban. Ha? Mert? Hát mert ott rendes időben van. Ja, hogy ott nem hoznák elő. Így van. Mi már régen elfelejtettük az egészet, és kimész, és azt mondod, hogy adventi tessék, sétálgatás szombat délután. Ha?
Igen, egyébként szerintem nem biztos, hogy rossz lenne. Hát egy csomó háziasszony, meg rengeteg mindenki ugye stresszel a következő másfél hónapban. Előre hoznák a jövő hétre, egy heted lenne stresszelni. És vége van, és túl vagy rajta. Esők, nagy stressz lenne akkor. Egy nagyon nagy stressz lenne egy hétig. De ez a másfél hónapos kinek mit vegyek, mit főzek, mi van a lakással, ki jön át, ki nem jön át című egész borzadalom, ami megelőzi a karácsony, mert azt hiszem egy borzalom, az le lenne tudva egy hét alatt. Egy heted lenne nagyon stresszes, de a dolog megoldódna. Ahogy elsül, úgy lesz. Nem tudod egy hét alatt az egészet lezavarni. De mi mostantól kezdődik a szorongás, ami tart egészen december 24-ig a legtöbb embernek. De egyébként még egy csomó dologba belezavarna, hogyha belegondoltak, akkor például a betlehemezés az totális érdektelenségbe fulladna. Vagy mit csinálnának? Egyébként mi van? De érted, akkor mikor jön a kis Jézus? Egy teljesen átlagos hétköznapon vagy. Hát most is érted. Egy de hova jön, vagy nem értem ezt. Mert egyébként a hívő emberek, biztos tudod, meg szoktak emlékezni arról, hogy megszületik a kis Jézus. Na most, hogyha ez nem... De most akkor jövő héten emlékezel róla. Ennyi. Hát ez de nem lehet, hát van nem lehet. Hát ez nem olyan, hogy akkor mit tudom, egy héten korábban ünnepled a születésnapodat te. Mert hogy valaki előrébb hozta. Aha. Hát attól, mert a kis Jézus még akkor született meg. Érted? Akkor átírják majd az új szövetséget? Ez csak egy teoretikus felvetés, Sanyi, ez csak egy téma, nem fogják átírni az új szövetséget. Ami viszont... Értem, mit mondasz, de elvileg lehet, hiszen ez a téma, hogy most jövő héten van karácsony. Ami viszont határozottan jó, hogy ugye a karácsony után ott a szilveszter pár nappal később. Alig hevertet ki a karácsony, már a szilveszteren gondolkoz. A szilveszter marad december 31-én, van másfél hónapot pihenni. Az egyébként jó, igen. Ugye karácsony, nagy ünnep, nagyon örülünk, minden földíszítve, ajándék, nagy pihenő és szilveszter. Valójában mikor vágják ki azokat a fenyőket, amiket én megveszek mondjuk december 23-án? Már most elkezdik kivágni? Igen. Vagy azok addigra elszáradnak, és mit tudom én, van egy ilyen, hogy akkor 3 héttel előtte kell elkezdeni kivágni? De most, ha kicsit tényleg reálisan belegondolunk, hogy mondjuk ez egy hét múlva valójában lebonyolítható lenne, ezeket a fákat elkezdték kivágni a kereskedők? Megadták a kilövési engedélyt? Vagy még csak most zajlanak a tárgyalások, a felvásárlás, a fák kijelölése? Tehát most tényleg komolyra fordítjuk, hogy megcsinálható ez valójában. Ezeket már lehet, hogy kivágták, és most már a szállítás zajlik. Aha. Igen, simán lehet, csak nem azok vágták ki, akik ültették. Na, az nagyobb baj. Szerintem már megvan. Te, amit megveszel 23-án, az már egy másfél hónapja kivágott fa. De nem áll el addig. Ebben az időben, hát elkezd hullani a tűlevél. Figyeljetek, dec 1-től már lehet kapni karácsonyfát, fenyőfát. De nem gyökerest? Nem gyökerestet, hanem kivágott. Nem földablástot. Kivágottatot már lehet kapni. Hát azt mire összeszedik, rendbe rakják, nájlonozzák, hogy mit húznak rá ezt a hálót, fölrakják a kamionra. Necharisnya, Budapestre jön, lepakolják, szétosztják. Szerintem az simán benne van, hogy azokat már vágják. Ilyen, de hát ez lehullatja a levelét, hát az nincsen. Persze. Mennyi időt tudnának a kereskedők profitot realizálni? Egy hét alatt szinte semmit, nem? Már igazából, ha most előrébb hozzák a karácsony, ugyanúgy egy hét alatt venné meg mindenki az ajándékot. Többet veszel, vagy kevesebbet veszel, ha egy hét múlva van karácsony? Ugyanúgy megveszed. Csak elnyújtottan veszed meg egy hónap alatt mindenkinek különböző napon vagy héten, így viszont meg... Tehát, hogy a haszon nem lenne kevesebb, nem? Viszont több idő lenne a cserére. Mert ugye akkor nem két ünnep között ugye átlagosan azért az egy viszonylag kevés idő, amikor vissza tudod cserélni a nem megfelelő méretet, vagy ami nem tetszett, most több időd lenne arra, hogy cserélgessél. Sokkal több lenne a boldog ember az országban. És sokkal több lenne a 0-24-ben nyitva tartó üzlet. Én nem vagyok egy ilyen nagy visszacserélgetős, vagy jót kapok, vagy nem kaptam még rosszat, vagy nem tudom. Hogy jutott eszedbe a csere? Tehát, hogy általában visszacseréled? Persze. Vagy, hát jön el. A számlát is vagy. Mindig mondom, hogy kérjenek számlát. És ezt is becsomagolják neked? A számlát is becsomagolják? Tehát úgy kapod az ajándékot, hogy mellé alá be van rakva a számla, hogyha akarod visszacseréled? Nem, van egy ilyen számlagyűjtő, ilyen kis hogy hívjákunk, ilyen kis szütyőnk, és akkor abba belekerül. Igen, de most mindenki nagyon ráfűzött az ajándékra. Tehát ez az persze, csak az irat, csak a vállalkozásunknak veszünk természetesen, és egy valaki ezt félreértse, természetesen, hogy hívják, hogy több 1000 darabos nyomtatópapírt szoktunk kapni ajándékba, a festékpatronokat, tűzőgépet, ilyesmit, ami kell az irodában, értit, ugye? De most az egész ajándékozási őrületet leszámítjuk, és azt mondjuk, hogy egy hét múlva karácsony, nem kell ajándékot venni, akkor elvileg ez a dolog megoldható lenne. Hiszen ha te nem ajándék központúvá teszed a karácsonyt, hanem azt mondod, hogy gyerekek, ha az állam szabályozta ezt a dolgot, és azt mondták, hogy egy hét múlva karácsony,
hány ember szabadulna meg az ajándékozás kinkeserves problémájától, és fókuszálhatna arra, hogy mivel nem volt idő, ez nem okoz szorongást. Engedjük el ezt az egészet, és az a fontos, hogy legyen együtt a család, tehát egy hetünk van arra, hogy összeszervezzünk egy jó hangulatú szentestét. Egyébként ez még egy pozitív dolog is lehetne. Másfél hónap alatt beleőrülsz a vásárlásba. Kinek, mit, hogy. Szerintem nagyon sokan rászentek, és azt mondják, hogy jaj, nem örülök bele, mert a szeretet. Nyilván így van, de sok embernek teher. Kinek, mit, mikor, nincs időd, egy nap alatt akarod letudni, nem? Sokan gondolkoznak így. Egy hét alatt azt mondta, hogy ezt nem tud megoldani. Engedd el. Engedd el. És egy jó hangulatú, ajándékozás mentes, csak a szeretete alapuló családi közösség jönne össze. Tehát ennek előnye is lehet, nem? Szendvicsezés, kensz egy kis vajas kenyeret, nem kell készülni a vacsorára. Halak élve maradnak, pontyok milliói. Nem, hát azért szabálni zabáljunk. Ja, enni egy. Hát azért ne legyen ez egy ilyen, olyan, hogy nem is eszel, nem is ajándékozol. Hát nem tudom, szerintem ez nyilván ott kilóg a lóláb, hogy azért közvetlenül, ahogy te is mondtad, választások előtt vannak Venezuelában, és valószínűleg már tavaly előtték, hogy hívják a nyugdíjasoknak lisztet, cukrot, kenyeret, hogy hívják az ajándékcsomagot, stb. Szavazatgyűjtő formátumokat, és akkor most ezért találtak ki az egészet. Lehet, hogy mindegy. Hát ez persze, hát erről beszéltünk, ezért találták ki, ha már választások jönnek. Na, tessék, három cetli. Júj, ajándékhúzás most, aki, ha most lenne, tessék. Jaj. Nézzük meg, hogy kikit húz, jó? Kikit, ha most lenne a húzás, tessék. Nem komoly, tehát nem kell vegyünk. Ne, erről tessük. Nehogy jövő. Annyira nem szeretjük egymást, ez egyszer elsütöttük, nem sült el jó, most minek erről tessük ezt az álságos ajándékozást. Tehát ez, szerintem ne erről tessük, nem? Egyszer megpróbáltuk, jó lett, álságos lett, eljátszottuk, hogy ki mennyire szereti egymást, egyszer volt húzás. Szerintem egyszer húztunk. Dehogy is. Kétszer. Bocsánat, kétszer. Igen? Hát a tavaly nem volt, tavaly előtt volt, és még vissza is utaltunk, hogy emlékszel, Jani, hogy tavaly is a izét húzta. Igen? Aha. Igen, kétszer biztos. Kétszer voltunk nagyon álságosak. Igen, egyszer megcsináltad a vicces naptárt a stábtagokkal. Én húztam egyet, tessék. Kösz. Húzzá. Bocs, Jani. Nem tudjátok, nem úgyse tudjátok elolvasni. Nagyon remélem, hogy mindenki magát húzta. Én bízom benne. Ne mondd ki. Jó. Te kit húztatok? Mi van? Gyere, az nagy, de ügyesek vagyunk. Mindenki kihúzta mindenki magát. Mindenki kihúzta saját magát. Ja, ez én vagyok. Igen. Ez te vagy, persze. De majdnem kértem egy írás szakértőt. Én Feu vagyok. Feu. Ez mi? Jani. Na húzzuk még egyszer, hadd ide. Felinézni, hogy mindenki, leírva. Mindenki, ki tudta húzni, mindenki ki tudta húzni saját magát. Igen. Na, meg is vagyunk. Mondjuk én ennek örülök. Na. Nincs jobb, mint magamnak ajándékot venni. Mit vennél, ha most kéne nagyon gyorsan? Mit vennék most magamnak? Nem valószínű könyvet egyébként. Na. Most a Jani húzzon először. Tesse. Nekem adjál egyet, kösz. Ha a jövő héten van karácsony. Neked veszek, Jani. Igen, körbehúztuk egymást? Én téged húztalak. Tényleg? Akkor te kit húztál? Nem tudom. Tőlem egy, nem tudom elolvasni. Tőlem egy kiló véres felsállat kapsz. Jó, a legszebb ajándék. A legszebb ajándék. Magnézium por, jó lesz? Egy kiló magnézium por. Jó, praktikus dolgokat. Vagy egy keszlevel. Aha, vagy ne szilikon zsírt, hogy az új gumit majd tudjam kezelni valamivel. Ne repedezzem be, vagy ilyesmi. Megveszem az új bújt rötkót. Kenegetted szilikon zsírral a gumidat? Há, persze. Vigye oldalrepedés, tudod milyen veszélyes az alfalasi. Miért kéne már lekezelni? A bűnös életben. Az állásban. De, az kell. Mit? Hogy az állásban ne repedezzem be. Milyen állásban? Kiszállod a gumi. Ez nem egy kéz, amit be kell kenni kamillás kézkrémmel. Be kell, és nagyon fontos, hogy áll a kocsi, figyelj, bekened, és egy negyed körrel, vagy egy féllel előrébb kell mozdítani az autót, mert ahol állt a földön, ott nem tud rendesen bekenni szilikonnal. És féllel előre. És milyen sűrűn kenegeted szilikonnal? Nagyon vágod. Milyen sűrűn? Kimész vasárkőműves dekoltásba, és kicsit szilikonnal bekened a gumit? Hát, havonta egyszer. Havonta egyszer. Igazolom, nagyon az oldala. És a profik pedig aláfekszenek, és a belsőt is bekennik, a belső oldalát. Gyerekek, a mai gumik már nem repednek be, nem kell bekenni. Tehát, hogy ez nem előírás. Amit én veszek, az igen. Jó, hát akkor próbálj meg egy kicsit az árnál többet hozzátenni gumivásárlásra, és nem kell tente bekenni, felkenni szilikonnal. Van egy hallgatónk a vonalban, halló, jó reggelt! Igen, halló, jó reggelt, sziasztok! Tamás, hello! Hello, sziasztok! Na, te fákat vágsz ki már most? Nem, egyáltalán nem így van. December első hetében vágjuk a fákat, és körülbelül december 10-12-e körül megyünk fel a piacra.
Figyelj, én már biztos, hogy láttam december 10-e előtt fenyőfa árust. Csak mondom, ez egész biztos. Lehetség. A nagyban én ott általában december elején már fölmennek az árusok, mert ott a kereskedők keresik már. Hm. Szóval a nagyban én oda fel kell vinni a fát már december elején, mert a kereskedőnek meg kell venni, hogy majd december 10-12 körül már kin legyen a piacon. Tegnap az állami rádióban elhangzott, hogy már vágják a fát egy csomó helyen. Itt is van, gyerekek, már vágjuk a Norman fenyőt, a Luc 3-4 hét múlva. Rumcsán. Csak az illegális Feri. Ja? Ezt ne felejtsd el, vágják, persze, csak vágja. Annak sokan nem örülnek. Igen, most gyorsan befejezem. Természetesen ez attól is függ, hogy mennyi fát vágsz ki. Mi egy kis őstermelők vagyunk, mi 4-500 fát viszünk fel. Nekünk elég az, hogy egy hét alatt kivágjuk. Aha. És akkor azt így áruljátok, tehát te nem... Igen. És a piacon, ahol mi vagyunk, ott általában kiskereskedők vannak, őstermelők. Úgyhogy ott nekik elég az, hogy egy hét alatt kivágják, mert mi ki tudjuk vágni egy hét alatt, de aki több ezer fát visz föl, vagy több ezer fát kell kivágnia, annak muszáj előbb elkezdenie. Figyelj, és van ebben még pénz egyébként, hogy most már minden sarkon mindenki fát árul, meg lehet még ebből élni? Hát nagyon sok munka van benne, de egy embernek a egy éves keresetét körülbelül meg lehet keresni. Tehát ez alatt a két hét alatt itt tulajdonképpen az egész évre való egzisztenciátokat kell, hogy megtehetsétek? Hát egy embernek mondom, egy átlagos keresetet lehet megkeresni vele. Az mit jelent, hogy fánként körülbelül mekkora hasznot realizáltok? Tehát mondjuk eladtok egyet 4000-ért, abból mennyi az, ami... Hát egy 4000 fán körülbelül 1000 forint haszon van. 1000 forint haszon? A mindenit? Aha. Hát azért az nem rossz. Hallod, Jani, van jövőd? Nekem tetszik. A most azért is hallgatom el egy picit. Mert nekem ott sírna a fenyőfát, ezt nem vágom ki. Ezeket erre növesztik. Tehát, hogy így van. Tudod. Ugye ezeket ezért ültetitek, tehát itt nem arról van szó, hogy neki támadtok valami nagyobb erdőnek. Nem. Hát most van körülbelül 5-6 ezer fa, és abból kiválasztott 4-500-at. És meddig tart, míg megnő, tehát amíg vágás érett lesz? Hát a lucfenyő az gyorsabban nő, az mondjuk 5-6 év alatt, de egy normal mondjuk 10-15. 10-15 év? Igen. Tehát ha elkezdesz most ezzel foglalkozni, 15 év múlva már fát is árulhatsz, Jani. Na. Ha aludszod, akkor már előbb. Addig meg valahogy megvagy. Hát addig meg beindítom a gumizsírozó, gumiszilikonozó vállalkozásomat. Igen, az menő egyébként. Szóval 1000 forintot realizáltok, az jó. Mennyi van fa szokott elmenni nektek körülbelül? Nem a pénz miatt kérdezem, hanem... Hogy mit megy el, mennyibe? Mennyi fasz okot? Mennyi fasz okot nálatok vásárolni fenyőfát? Hál' Istennek egyre kevesebb, de amúgy 5-600 fát szoktunk felvinni. 5-600 fa? Uh-huh. Igen. Zseniális ez a, aki kitalált ezt a fenyőfa becsomagolást, gépet. Hát gyerekek, hogy azt sem mi találtuk ki. És a befaragó gép milyen jó? Befaragó gép is szenzációs, hogy ugye berakják ebbe a... Már milyen gépre gondolsz? Hát ebbe a kürtőre. Nem, ebbe a betonkeverőhöz hasonlító volt, tehát elő berakja, a háló jön a végén, kihúzza, be van csomagolva. Hát amikor én láttam, az eszem megállt, mondom, ez szenzációs. De az ilyen gép is. Van gép is. Tényleg? Azt nem tudtam. Igen, van egy ilyen csörlős is, behúzza a csörlő, becsomag, kidobja a másik végén, nem hittem el. Hm. És az igazi profi az úgy van, hogy berakod az egyik végén, megfaragja, becsomagolja, de előtt a földíszítés otthon csak paf. És ha a középső szakasz nagyon hosszú, akkor nem tudod, hogy a másik végén az jön ki, amit az egyik oldalán betettél. Én láttam olyat, hogy 2000 ez az anyósodat is becsomagolták. Mama maradjon, mamát berakták, szilveszterkor kiolvasztottad. Oké, köszönjük, hogy elmondtad, jó munkát nektek. Rendben, köszönjük. Figyelj, Tamás, várjál, hogy mi az, ami nem hullik, ezt mindig megkérdezem, de mindig el is felejtem, hogy mit érdemes venni, ami még december... Amit nem vágnak ki. Tehát mi az igazán jó, amit te ajánlasz? Norman az a legjobb, az a legkevésbé hullik, de megmondom őszintén, nekem az ezüst a kedvencem, az se hullatja le a levelét. Mi általában felszoktuk díszíteni a fát, mielőtt felmegyünk a piacra, és tehát december 9-én, és mi vízkeresztkor szoktuk lebontani, és nem hullik le. Aha. És ti is van olyan, hogy arcra mondjátok? Hogy mennyi? Én jártam úgy, hogy tavaly bemondták nekem a 6000-et, Viki visszament, ugyanaz a fa, ugyanaz az árus 3000. Tehát van ilyen, hogy én mindig usankába vásárolok, mindenhol látom. Hát ez kereskedő függő. Van, aki méterre adja, valaki alakra adja. Aha. Ezek ilyen szakmai titkok. Azt hittem, azt mondod, hogy nektek én is 9000-ért adnám. De mi a szakmai titok? Mit kezdtél elmondani? Hogy? Hát, hogy mikor, kinek, hogyan adott, tudod. Hát ez piac.
lehet alkudni, lehet felvinni kicsit az árakat, kicsit lejjebb. De vej, avasd már be egy-két ilyen szakmai titokba, hogy jön a vevő, kiszáll a kocsiból, te például megnézed, hogy milyen autóból száll ki, és akkor ahhoz képest mondjuk egy 500-as... Nincsenek ilyen előítéletek egyáltalán. Csak negatív, csak pozitív irányba. Egyébként a legjobb vásárlók számomra tapasztalatok szerint az ilyen általában 30-35 éves korosztály, akik lejönnek, megkérdezik, mennyibe kerül, és hogyha kicsit soknak találják, akkor kicsit kisebb át visznek, de nem nagyon alkudoznak, mert van, aki direkt azért jön, hogy alkudozzon, és hogy heccelje az eladót. Tudod? Hát direkt beleköt. Tehát, hogyha 5000 forint belkörül apa, akkor ő 4500-ért akarja megvenni, vagy 4750-ért csak azért, hogy alkudjon valamennyit. És Igor, engedtek rá, hagyod, vagy kitartasz? Hát ez kettfüggő. Hogyha már a századik ilyen, aki folyamatosan akar alkudni, akkor nem alkudol, de hogyha jó kedved van, akkor természetesen enged belőle. Hát igen, ilyen 200-300 forintot lehet. Tamás, köszi, hogy elmondtad ezeket, jó munkát neked. Rendben, nektek is, sziasztok. Hello. Jó egyébként, hogy nem így autó alapján ítélnek meg, és nem így mondják be az árat, mert én általában a Békétére egy Hannoveri villamossal szoktam kimenni, az drágább, mint Balázs kocsi. Te 16 ezerért kapnád méterét. Igen. Jó, mikor volt autójára fát venni? Téged, ha Monika elküld... Tavaly vettetek? Nem. Monika elküld fát venni, akkor hozod a létrát. Én nem mentem. Hozod a létrát, és leveszed a műfát a felső polcon. Bár most már ilyen ültetőset nyomtok, nem? Most az volt, tavaly az volt. És a virágot bekentük szénporral az arcát, levettem róla a cipőt, és rongyokba küldtük ki a Béketérre, és akkor adtak neki egyet ingyen. Tökre megérte. Kicsit megfázott ugyan, de. 8:30 múlt pontosan 2 perccel, de a hármasugrással folytatjuk a hírek után. 3:49 lesz pontosan most, mert hogy annyi van. Ez jó, formula. Ez az online-osoknak volt egy üzenet, akiknél még csak reggel 6:30 van, tehát Próbálom őket összezavarni. Azt nézem, hogy igen, van közlekedésünk. Kicsi török lefeketítette, vagy nem, kicsi török lefektette a nagy kamiont az M5-ösön a 76-os kilométernél Szeged felé, legalább kiveszi rendesen a pihenőidőt. Uh-huh. Kamion mentő már a helyszínen, írja Ede. Biztos nem így szerette volna. Igen. De jobb, mint ha az áruba, jobb az áruba alszik, mint hogyha a forgalomban, nem? Igen. Hát megpihent egy kicsit, na hát elfáradt, hát hol pihenjen? Otthon, hát ilyen itt nálunk. Van egy friss trafink is, a 3-as számú folyóúton, a Szikszói dombon, a Turul szobornál nagy erővel mérnek, mindenki figyeljen. Valamint az M3-as 230-as kilométernél kamion rohant egy személyautóba, és ott is hatalmas dugó van. Motoros gázoltak a Vörösvár és a Szőlő utca sarkán, lassan hajtson mindenki, üdv kakas, a rendőrség már kint van. És a külső Mester utcában lézerhuszárok bátran mérnek, ez pedig Tibi üzente nekünk, köszönjük szépen. Mivel zörögtél, csoki papír, vagy mi volt ez? Nem, a kis féksüteményem. Hát mert gyorsan eszek, direkt, hogy ne legyen időm adni. Már elfogok. Sajnos már nincsen belőle. Mondd már úgy, hogy eszem az olyan szép, ez az egy eszem, első zemi ikesige emrag, azt ha valaki rosszul használja, ez annyira bántja a fülemet. Tényleg? Ez legyen a legnagyobb bajom. Ez meg egy nyelvtani szabály. Egyes szám első szemű ikesige emrag. Emlékeztek erre? Aha. Csomó mindent egyébként én is rosszul használok. Nekem a balbe... Ezért csodálkozom. Nyugodtan mondja, nem én a... Ezért csodálkozom most rá erre a kis helyre téve tevésre. Nem, tényleg, én a balbe van bent, tehát attól meg tudok őrülni. Tehát, hogy 36 évesen nem tudtam még rendesen megtanulni, de az egyesem első szemi ikesége emragot, ha valaki rosszul mondja, a hidegráz. Nektek nincs ilyen? És akkor az eszek, iszok, dínok, rossz... dánok, vagy mi? Én, na, ezt most hagyjuk abba ezt a műsort. De ez tökéletes, ez helyes volt. Dínok, dánok. Így van, dinoszauruszok becézett formája, illetve egy északi atyák, Norman származású név. Nekem ez bejön nagyon. Nem tudom, nem szokott zavarni, valaki valamit rosszul használ, vagy rosszul mondja, de mondom, ez az eszek, iszok, ez megyek eszek, megyek iszok, ez a világból ki lehet üldözni. Tessék, benne mi idegesít, nem mondom, én mit használok rosszul. Tehát ja. Legyen ez egy, ha már úgyis húztunk karácsonyra, és akkor most már 3:49 van. Ez idegesít bennem, hogy már 3:49 van. Vagy nincs elég idő. Hát ilyen lassan 20 éve dolgozunk együtt, hát legyen ez egy kicsit terápia jellegű ez a mai műsor. 9-től újra megint úgyis komolyak vagyunk, mert hívjuk majd a Lukácsot a tankcsapdában, hiszen dalpremierünk lesz. Az komoly téma. Az komoly téma lesz. Na.
Most neki mély. De. Na, majd be, se jut eszedbe mégis? Nem, mégse. Például ez is rohadtul idegesít. Okos akarsz lenni, aztán lukra fut. De most direkt dobtam próbálsz ezt. Próbálsz meg szabatosan fogalmazni, de aztán nem megy. Direkt dobtam ezt a nyomorult labdát, hogy valamivel megmentsem a megszólalást is. És ha már te nem találsz hibát, legalább a szádba adjak egyet. Kell. A szádba adjak egyet, amit tudsz hibaként a fejemre olvasni. Nem, csak hagylak beszélni, előbb-utóbb úgyis hibázom. Jó, de akkor megbeszéltük, hogy eszem iszom? Hát csak ha szomjas vagy és ilyes, akkor tedd azt. Nem lehet veletek komolyan beszélni. Na jó. Oké, Fakabátok a Ferihegynél vannak, a Gyűrin befelé, 50-es táblánál, úgyhogy ott is mindenki figyeljen, Véc és Peti küldte ezt nekünk, köszönjük szépen. Mi ez a rengeteg megfejtés? Te játszol, Feri, titokban? Mint a húzat, nem. Igen? Titokban, egész héten, hétfőtől kezdve, napi kettő. Észrevettem, te ilyen reklámmal szereplő mókamester lettél. Kicsit így kiszaladok, érted, és valami gyorsan összekalapálunk a hallgatók a fiú. Nem, egyik játék. Rólam lepattaltál, most próbálkozom most a Ferinek. Most jövök én. Nagyon szeretlek titeket egy kicsit így provokálni. Megírta, érted. 9-ig itt Mandiner ezgett. Nem félek, hogy ez 10-ig fog tartani, csak szólok. Hihetetlen jó pofozógépek vagytok. Nem mondjad, Móka, mi kívül? Ja, semmi, nem, nincs ebben több. Móka Feri. Majd meghallgatod a reklámblogban. Nem, az van, hogy megírta a megrendelő, hogy, hogy ilyen típusszámot kell mondani, hogy ZKF C625 T akármicsoda, ez a jele. Hát ezt ember nem érti. Te most ezt tudod, nem, hogy mi az, hogy USB-s tévés csatlakozó. Hát, ez már jobb. Ezt már én is megfejtettem. Úgyhogy ezen ugrálunk. Most van ma például számítógépet lehet nyerni, ilyen tábla PC-t. Opszi. Tessék, nem neked, Jani, hanem a hallgató. Akkor gratulálok előre is. Jó, tényleg. Na, megnézzük, hogy ki a mai játékosunk. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki! Anett, hello, jó reggelt! Sziasztok, jó reggelt! Szia. Hello, Anett, honnan hívsz minket? Budapestről. Munkában? Aha. Mit csinálsz? Igen, takarítok. Takarítasz, mit? Társasháza, kap. Na végre. Többet is egyszerre? Igen, végre valaki, aki dolgozik? Ne, egyrészt, másrészt, aki végre azt mondja, hogy takarítok, vállalom hát de... a munkámat, azért mondom, csak tudod, itt mindig megy a kamuzás, mindegy, nem árulom. Honnan hívsz, nem mondom, mit csinálsz, azt se. Se. Igen, miért jelentek ezt játékra, nem tök tudom. Mindegy, nem szégyen, tök mindegy. Hogy van, lenne az? Örülünk, hogy dolgozunk. Igen, örülünk neki, hogy végre valaki nem a nemzetbiztonságnál dolgozik. Hát, az is lehet, hogy az a másodállásom. Többen csináljátok, vagy egy társaság? Nem, egyedül csak hetet. Az igen. Hét társaság. És hét lépcsőház. Igen, lépcsőház, 4 emeletes. Aha. És egy nap mennyi a... Egyik nap csinálok 4-et, másik nap 3-at, tehát igazából 2 napra elosztom. És milyenek? Tiszták, rendesek? Rendben tartják? Persze, én takarítom tiszta. De gondolom, hogy van különbség társasház és társasház persze, között, nem? Ja, persze, nyilván. Tehát van olyan, amiben ha egy hónapig nem mennék be, akkor se kéne bemennem, de van, ahova egy óra múlva kezdhetném újra. Tehát tök nem egyformák a lakók. És már tudod, hogy a 3. emeleten, a 2. lakásnál biztos, hogy baromi nagy kupi lesz, mert ő nagyon koszos. Tehát igen, ez már... de az így van, de van, ahol mondjuk tele van pakolva az emelet, de legalább ott kevesebbet kell söpögetni. És van olyan társaság, ahol mit, ami a lakók megköszönik, vagy kiírnak neked valamit, hogy köszönjük a szép takarítást, vagy... Hát kiírni nem írnak, de igen, megköszönik, kávét kapok, csokit kapok, sütit kapok, ezt, azt, amaszt, igen. De jó, de hogy ők kijönnek, miközben takarítasz, igen, ezt megkínálnak? Igen, sok dős is él, egyedül unatkozik, akkor megállok, akkor beszélgetek vele fél órát, ezt, azt, amaszt, úgyhogy... Hát és úgy hiányzik nekik a társaság. Kijönnek és mondják, hogy elnézést, még egyszer ne kopogtasson be, legyen szíves a felmosófával, még van egy kis kávé, így van valamit inkább. Legyen szíves, ne essen neki az ajtónak, igen, de... Van egy-két ilyen túlvezérelt nagyi, aki kicsit beleszól, hogy még itt is áradjon meg ezt. Nyilván van kemény mag is, de hát ez hozzátartozik. Tehát ha azt veszük, van 140 főnököm. És ezzel a sarokkal mi lesz, azt majd holnap fogja ki most? Igen. És ők mit mondanak, vagy mibe kötnek bele? Hát miben nem, inkább azt mondanám, de nem. De kijön és rád szól tényleg, hogy akkor ezt még, vagy azt még csináld meg? Hát ő akár rám szól, vagy inkább, leginkább visszahallod, de hát nincs ezzel a baj, hát most. Ja, hogy nem is szól, olyan, hanem a hátad mögött bánt. Igen, de nincs ezzel a baj, mert is olyan, mint a főnököd lenne, meg lehet, hogy most például, mit tudom én, rossz napom volt, és nem úgy csináltam meg, ahogy kellett volna. Hát, de hogy hát, neki azért, volt rossz napja. Hát nyilván, de azért egy takarításban mindig bele lehet kötni, tehát olyan nincs. Tehát nem letörne, ha kicsavarná normálisan azt a rongyot. Igen, mert túlvizes, vagy túlszáraz, vagy ő nem szereti a hipót, de úgy nagy többségben, hogy 99%-ban szerencsém van, úgyhogy nincs gáz itt a lakókkal. Meg hát én is itt lakok, úgyhogy.
Lakom. Lakom. Jó, és nyertanóra is van? Ő egy hallgató, ne már! Ilyen ma a Balázs mindenkibe beleköpni, ketten vállaltuk a Jani-val, de most már, hogy csak azt mondtam, hogy egyes szám első személy ikessége Emra. Nézd el, nézd el, neki rajtunk Gellert kapott, most te próbálkozik nála. Jó. Figyelj, csinálják még ezt a leláncolt lábtörlőt? Sok-sokkal találkozol? Nem, egy van leragasztva. Leragasztva? Igen, mi a meg egy van oda kötve a rácshoz. Ennyi, a többi az úgy. Azt úgy oda tudom rakni oldalra az ajtó mellé, hogy lássák, hogy itt jártam. Hogy lássák, hogy volt takarítás. Így van. De jól van. Kell, tényleg, úgy egész jó minden. Oké, Anett. Van autó a családban? Valakinek? Valahol? Aha, igen, van nekünk. Na, ugye a reklámban azt halljuk, hogy már akkor is megnyerte, ha nem válaszolt egy jó kérdést. Nem, a reklámban az van, hogy ha mind a háromra jól válaszolt. Nem igaz. De hogy eddig odaadtuk annak is, aki nem jutott el a harmadik kérdésig, nem? Hát mi akkor most se tegyünk kivételt. Mi odaadtuk? Jaj, de rendesek vagytok, köszi. De ők is, ugye? Már ráfér a 8,5 éves Ignisre egy új gumi. Hát az eleje óta nem volt gumicserél? De. Nem. Mondjuk, ha nem mentetek vele egy métert, csak akkor nem akkor a baj. Garázsban azóta. Nem, van benne. Mondjuk nem sok van benne, de hát szegény ember villanyfőz. Nem, mert 8 év, ha nem tettetek bele sok kilométert, az hát lehet, 60 ezer kilométer van benne. Hát most mondjuk, de tavaly cseréltünk kettőt, vettünk ilyen használtat, de hát az... Az csak ilyen tűzoltás. Jó, mondjuk, hogyha kíméletesek vagytok vele, meg ápoljátok például, szilikonzsírozzátok folyamatosan. Most minden héten szilikonzsírozzátok. Le is takarod őket esténként, Jani? Nyilván. Csak a gumit, meleg. Nem, a hátára fordítom az autót, hogy felfeláljanak a kereken. Megörülök, hogy szilikonzsírozod a gumit, tehát nagyon jó. Na, Anett, figyelj! Jani, milyenek a kérdések? Vihető. Vihető? Uh-huh. Így szól az első kérdés dedikált nyakbaakasztója. Hogy hívják a rajzfilmhős Mézga család macskáját? Mafia. Ennyi. Ügyes vagy. Mehetünk tovább? Persze, tök egyedül vagyok, senki nem segít, de próbáljuk meg. Na, majd mi segítünk, esetleg elakadsz. Jó, nem mondd rá egyből a választ, valahogy megoldjuk. Jó, majd hűmögök. Így szól a második kérdés dedikált szatyorért vagy egér alátétért. Hány liter egy hektoliter? Megkapkodj, de hogy túl nagy számot mondj. Négyegyű. Egy liter, hány liter egy hektoliter, ugye? Nem. Nem négyegyű, akkor nem. Öt vagy három. Akkor száz. Na, jól van, látod? Jó, már hatodikos a gyerek, túl vagyunk ezen. Látod, megy ez egyedül is. Szuper. Nagyon jó vagy. Nagyon hasítasz. Oké, hát most éppen egyébként hol vagy a lépcsőházban? Nem, most kijöttem a lépcsőházból, itt állok az utcán, hogy halljalak, vagy halljatok. Az utcán. Pontosabban. Uh-huh. Hát itt hátul így a kert részben. Oké. Na, neki megyünk a harmadik kérdésnek? Hát menjünk, mi bajom lehet. Ugye már nem bögre, hanem a térre való tekintettel egy nagyon helyes kis sapkánk van egyébként, ami egyben egy sál is, tök helyesen néz ki, fekete, és hordható sárként, hordható sapkaként, ugye? Igen, túlnyi van. Cső, sapi. Még nem fogtuk a kezünkbe, ez annyira új, hogy nem látjuk, tök egy fekete, mert megkaptam fotón, egy Klassz FM kis felirat van rajta, így néz ki. Tök jó. Helyes, tényleg jó. Sár is, sapka is. Mert a tetején van egy ilyen kis összehúzóka, és hogyha azt nem húzod össze, akkor le tudod húzni a nyakadra. Ha összehúzom, akkor nem látok ki. De akkor sapka, akkor nem esik bele a hó. Vagy ha összehúzod. Az jó lesz majd, mikor havat lapátolok. Igen. Na, igen. Tessék. Neki menjünk, Anett? Aha, menjünk. Itt szól a harmadik kérdés, dedikált. De várj, gyerekek, és sapkára fogjuk ráírni, hogy Balázs Feri, Jani, valaki fölveszi. Belehímzitek. A szép lesz, akkor egy darabig várnod kell, mi kikörülzsem. Igen, ez jó érdekes. Munkához idő kell. Így szól a harmadik kérdés dedikált sapkáért. Mi a svájci frank nemzetközi rövidítése valuta kódja? CHF. Oh, nem és van hitel? Megérkeztél. Tiéd. Könnyű volt, mint a második. Igen, ez a valuta kódja. CHF, így van. Szer. Anett, hát nagyon akkor ügyes voltál. Mindent megnyertem. Mindent. Komolyan, köszi. Hú, nagyon örülök, köszönöm szépen. Dedikálunk, amit tudunk. Jó? A gumit is dedikáljátok? Vagy lezsírozza a Jani? Jani lezsírozza neked, jó? Oké. Okay. De jó, köszönöm, nagyon szépen köszönöm, nagyon örülök, hogy játszottam veletek. Mi is örültünk neked, Anett, jó munkád! Köszönök! Oké, sziasztok! Ciao, Anett, hello! Ez volt a hármasugrás a Morning Show-val. Készülj a következő megmérettetésre!
mindent fordítva kell ma használni, tehát mondok helyet, mondom. Igen, most mindennek embetűt tegyél, igen. Na, Tankcsapda dalpremiér a hírek után. Lukács Lacit hívjuk, és bemutatjuk az Argo 2-nek a betétdalát, vagy a főcímdalát, vagy nem tudom, mert azt a dalt, amit hallható lesz Árpa Attilói filmjében is. Tehát Lukács Lacival folytatjuk a hírek után. 2 perc múlva pontosan 9 óra. 9 óra múlva 13 perccel jó reggelt kívánunk mindenkinek. Rengeteg közlekedési hírünk van. Az elsőt élő szóban fogjuk meghallgatni. Hello, jó reggelt, Ede! Jó reggelt, sziasztok! Hello, merre vagy? A 44-es úton haladok Békés Csaba felé. És? És a Nyárlőrinci lehajtó előtt olyan jó kilométeres, másfél kilométeres sor van már Csaba irányába, mert javítják az útburkolatot, ami hozzáteszem rá is fér a 44-esre. Hát nézzük a jó oldalát, dugó van, de legalább csinálják, nem? Valamit csinálnak, igen. Épp reggeliztek egyébként a srácok, úgyhogy utólag is jó étvágyat. Te is szoktál reggelizni, hát, de tényleg. Hát ne legyünk ennyire szigorúak. Igen. Oké, de köszi, hogy elmondtad akkor ezeket. Csokoládé. Lekváros palacsinta. Ciao, hello. Ez a harsány mondogatta mindig ilyen-olyan palacsinta. Na nézzük a közlekedési híreket, ahogy mondtam, sok van, még ezen kívül is. A Cinkotai úton két baleset is van, a vasúti átjáró mindkét oldalán, rendőrök még nincsenek, iszonyat sor van mind a két irányban ide. Kata, M3-as Budapesten, Budapest felé a 194-es kilométernél trafi, majd lavina, üzeni Gyöngyhalász. Van egy trafink az M5-ösön is, a Dabasi kijáratnál Szeged felé, ezt Liszt írta nekünk. Sasszen most állt be az M7-esen Budapest felé a 96-os kilométernél, üzente Jani. És Mesztegnyő belterületén a 68-as főúton lézereznek Marcali felől. Keresztben áll egy hídon egy fekete Skoda Fabia kombi. Ráadásul Bálint küldte ezt nekünk. Balassagyarmaton a benzinkút előtt kenyeres kocsi a villanyoszlopon. Nagy a torlódás, üzeni Gabi. És a 230-as kilométernél az M3-ason kamionba rohant egy személyautó. Ezt Kubu küldte nekünk. Köszönjük szépen. Ezek a legfrissebbek. Ha valaki bármit lát, hal, tapasztal, akkor küldje el nekünk az SMS számunkra. Fia, most agyaltam ezzel a ikes izén, hogy ha van ikes, akkor van ikétlen is? Persze, hogy ne. És akkor ott te is mondhatod, hogy ká. Nem, vannak, tehát hogy nem minden emre vagy kára végződőt kell neked em szerint ragozni, de egyébként valóban így van, hogy vannak a tisztán ikesigék, vannak a nem tisztán ikesigék, és vannak az ikétlen igék, igen. Tehát ennek a nyelvtani meghatározása az valójában ez. Tehát ha ő egyeszem harmadik személyben az ivás, ő iszik, akkor én nem iszok, hanem iszom. De például az olvasom, vagy olvasok, mit csinálsz, olvasok, azt nem úgy kell mondani, mit csinálsz, olvasom. Mert nem úgy mondod, hogy ő olvasik, hanem ő olvas. Ja. Tehát az ikétlen ige. Igen, és akkor ő olvas. Tehát hogy nem teljesen egyértelmű, ugye itt elküldték most a hallgatók, hogy akkor minden kás az emre végződő, nem például az olvas. Tehát ha én olvasok, azt nem mondhatod nyugodtan kával. Vagy emmel, hogy nem káva, igen, hogy olvasok. Attól neked nem úgy kell mondanod, hogy minden, ami kára végződik, azt neked egyes számára, hogy az ékes, igen, emrag, akkor mit csinálsz, olvasom. Tehát ez mondhatod kával, hogy olvasok. Mert az ikétlen olvasom. Tessék? A könyvet olvasod, ez már, igen, de az tárgyas. De az más. De az más. Tehát nem minden azért, mert kára végződik az egyes szám első szemében, kap emragot. Tehát azt te mondhatod, hogy olvasok. De az, mert ugye az ikétlen ige, de a tisztán ikes ige, az például az, hogy eszem. Ez egy tisztán ikes ige. És az viszont emragot kap. Aha. Még egyszer mondom, a legegyszerűbb eldöntési mód az egyes szám harmadik személy, tehát hogy ő mit csinál. Ő olvas, akkor én olvasok. Ő iszik, az ikes, akkor én iszom. Aha, ja, értem. A legegyszerűbb különböztetése. Tehát akkor úgy helyes, hogy eszem, iszom, bartelezem, ugye? Nem merő bartelezzük. Bonyolultabb ennél, mindegy. Mindegy, ez bonyolult, de értem a kérdést, nem kell mindig emmet használnod, ha egyes szám első személyben beszélsz, mert vannak nem tisztán ikesigék, meg ikétlen igék is egyébként. Jó, igyekszek a jövőben erre odafigyelni, hogy van? Na, Tankcsapda, dalpremier, nagy pillanat. Ugye új Tankcsapda dal. De hát ez a te asztal, hogy itt most félig olyat kell brillíroznod, hogy magam alá csak az asztal széle az enyém. Csak jelzem. Hát annyit tudunk a dalról, hogy ez egy vadonatúj Tankcsapda nóta, és elvégben ez nem a következő soralbomra készült, hanem egy filmnek a betétdala lesz, az Argo 2-i. Az a film pedig 14, tehát jövő év tavaszán, ha meg lesznek addig Árpa Attiláik, akkor jelenik majd meg, és ez az előfutára gyakorlatilag ez a dal.
És hát megelőzte egy másik dal is annak idején, mert hogy az Argo 1-be készítettek ők egy nagyon jó kis dalt, ez volt ugye a Mennyország turiszt, ami hihetetlen sikeres lett. Talán az egyik, ha nem a legsikeresebb tankcsapda dalról van szó. Úgyhogy ezt még azok is szerették, ezt a dalt, és azok is imádták, akik kicsit ez a Mennyország turiszt, ez nekem olyan, mint a Metallicának az Enter Sandman. Tehát, hogy azok is szerették, akik nem ilyen true tankcsapda fanok, hanem gyakorlatilag mindenki az égvilágon, mert hogy annyira felkapták miatt a zenekart, hogy minden egyes kereskedelmi rádióban orba szájba játszották ezt. Szerintem a végén már egy kicsit talán ők is megutálták ezt a notát. Már a zenekar? Egy kis túlzással természetesen, vagy legalábbis megunták. De minden esetre szerintem ez egy tök jó dolog. Hát az Argo, az egy nagyon jó film volt, tehát annyira jó film volt, hogy a Ben Affleck még le is nyúlt a címét. Hihetetlen, még mindenki tőlük nyúl. Na, itt van velünk Lukács Laci. Laci, jó reggelt! Hello. Jó reggelt, sziasztok! Szia, jó reggelt! Hangod reggel! Hello, Laci! Itt délben is este is. Igen. Most ébresztettünk, vagy már fönn voltál és szorgosan dolgozol, mint egy kis hangya? Nem most keltem föl, nekem a nap ennél jóval korábban szokott kezdődni, mert hát úgy, hogy kutyasétál, meg néhány tenni-venni való, úgyhogy. Te minden reggel jársz futni, vagy a kutyasétával ezt letudod? Én úgy emlékszem, hogy ez egyszer volt, hogy te minden reggel nekivágsz a debreceni nagyerdőnek, és négyszer körbefutod. Hát nem is minden egyes reggel, talán ez így túlzás, de amikor csak tudok, tehát heti 3-4 alkalommal legalábbis biztosan. Hány kilométer van ilyenkor reggel a lábban? Hát változó, 6-8-10, attól függ, hogy éppen milyen feladó. Minden rocker fut, nézd meg, itt a Jani fut, ott a Lukács fut. Nagyon. Ezért mi nem futunk. Ezért mi nem rockerek, nem fussunk fel. Fussunk a rocker. Minden rocker kivel a Molly Zsoltot. 6-8 kilométer? 6-8 kilométer? Gonoszak vagytok, mikor árulják. Ez nem volt szép. Ez az összes rocker nevében kikérem. Volt elében is. Szeretjük őt is nagyon. Nem, mert ugye a rockerek, de eszem iszom, dínom, dánom, tudod, buli, mit tudom én közben, meg hát ugye azért róla tudni lehet, meg hát tudják a rajogók, hogy azért abszolút nem ilyen életet élsz. Ez a napi 6-8-10 kilométer futás, ez egy szép. Ez tisztességes. Ez egy tisztességes teljesítmény. És tudod, mindig a megszokott távot, illetve nem a megszokott távot, hanem az útvonalat futni az erdőben, nem nagy ott mostanában a feltúrás? Figyelj, az igazság, hogy egyébként ez, hogy az a testmozgás, meg ilyesmi, persze a rockerség, az eszem, viszont dínom, dánom, az megy ettől függetlenül egyébként, de valamilyen szinten muszáj az embernek magát szinten tartani, fizikálisan is karban tartani, hogyha mondjuk olyasmit csinál, mint amit mi is gondolj bele, ebben az évben március elejétől október közepéig túlnézünk egyfolytában. Azért ezt a rengeteg utazást, meg nyűglődést, meg törődést a szószoros értelmében, a buszokban, a mindenféle itt-ott-amott öltözőkben, az fizikálisan is jó, hogyha az ember tudja, nem beszélve arról, hogy a színpadon minden este a lehető legjobbat kell nyújtani, a közönség ezt várja el, úgyhogy szerintem ez egyáltalán nem stílusidegen, hogyha egy zenész, adott esetben egy rockzenész mondjuk igyekszik magát karban tartani. Így van, még Kordó Gyuri bácsi is gyúr minden reggel. Hát, ha ez egy topán, ha már zenészekről beszélünk, a nagy családba beleférő is. Voltatok Hollandiában, meg Belgiumban, ilyen kis mini turnén? Jól tudom? Többek között ott is voltunk, de ez a turné része volt, nem különálló dolog volt, mondjuk csütörtökön játszottunk Amsterdamban, pénteken, Brüsszelben, szombaton, meg szombathelyen, tehát igazából nem arról van szó, hogy ezt mi külön kezeltük volna, a turné része volt ez is valóban egyébként. Hát oda az amsterdami magyarokhoz mentetek, vagy Amsterdam meghirdette azt, hogy lesz tankcsapda, és akkor az amsterdamiak egyébként elmehettek egy süti kóstolás után. Azt, hogy mennyi sütit kóstoltak, vagy mennyit nem, azt én nem tudom, mert nem volt nálunk süti szenzor, de az egészen biztos, hogy ezeken a koncerteken jellemzően mindig az ottani vagy a környékben élő magyarok gyűlnek össze, éppen ezért a hangulat hasonló, mint hogyha bárhol máshol játszanánk, akár az ország határain belül is. Ez tök jó, mert akkor végre autentikus környezetben előadhattátok a félre a tréfát mótát. Igaz, akkor nem játszottuk, de van még néhány olyan dal, ami hangulatában hasonló ehhez. Fia, Amsterdam volt csütörtökön, Brüsszelre emlékeztek, vagy teljes kiesés? Ne. Egyébként ez megint egyébként nyilván kézenfekvés beidegződött sztereotípia, hogy a rockzenészek azok mindig be vannak nyomva, be vannak rúgva, állandóan estegyek, hogy hol vannak. Ez nem igaz, hogyha valaki olyan feszített tempóban csinálja a dolgait, mint a tankcsapda, és az elmúlt időszakban legalább
legalábbis egészen biztosan. Ott azért résznél kell lenni a szó mindenféle értelmében. Természetesen múlik után mindig megiszünk pár szót, van egy kis lazulás, de ez tényleg nem nyúlik túl a lazulás keretein, annál is inkább, mert a másnapi koncerten, meg az azt követő napi koncerten is igyekszünk lehetőleg jobbat csinálni. A közönség mondom mindenhol azt várja, mi pedig idézőjelben téve kénytelenek vagyunk mindig a legjobbat adni. Persze nem mindig sikerül a 100%-osan, nyilván az embernek vannak jobb meg rosszabb napja értelemszerűen, mint mindenki másnak, de ha nem is törekednénk rá, akkor nem is tudnám megcsinálni. Na. Ki a főnök a csapatban, Laci, egyébként? A főnök? Igen, tehát hogy valakinek nyilván áment kell mondani bizonyos dolgokra. Tehát... A sofőr, aki előtt. Az ő kezében vagytok, ha meg akartok állni pisilni, az valóban így van. Hogyha ő nem áment pisilni, akkor nagy baj van, hogy ő a főnök. Igen, tudom, hogy persze nyilván nincs főnök, meg az egész zenekar nagyon demokratikus, de mégis azért egy jól működő zenekarban van valaki, akinek ki kell mondani az áment valamire, ha mondjuk egy döntési helyzet áll elő. Azt kimondja ki? Figyú, nyilvánvalóan a demokrácia meg a diktatúra elhelyezkedő dolog ez valahol. Tehát értelemszerűen, mivel ez egy trió formáció, illetve van két olyan ember, aki közvetlenül hozzánk tartozik, és velünk együtt dolgozik, és segít nekünk. Ilyen formában öten szoktunk jellemzően fontos dolgokat megbeszélni. De természetesen, hogyha nem tudunk együtt dűlőre jutni, akkor mindig van valamiféle többség, illetve kisebbségét, a mondjuk 3-2 például mondjuk az 5, de hogyha a dolgot leszűkítem a zenekar 3 tagjára, akkor is van 2-1 arány jellemzően. De az igazság az, hogy nem feltétlenül itt ez az érdekes, sokkal inkább az a fajta megérzés, ami egy-egy helyzetben azt sugallja, hogy melyik a helyes út, vagy melyik a helyes döntés, amit hoznunk kell, és ez jellemzően, hál' Istennek, a este túlnyomó részében szokott is működni. Amikor az Árpa Attila megkeresett benneteket azzal, hogy kéne megint egy dal az Argóhoz, illetve az Argó 2-höz, akkor volt olyan a csapatból, aki azt mondta, hogy ne hagyjuk, miközben a másik meg azt mondta, hogy persze, te király, csináljuk. Nem, abszolút nem. Annak idején az Argó című filmben szerepelt egy dalunk egy jelenetben, aláfestő zenekét, hogy fogalmazzak, akkor kerültünk közvetlen kapcsolatba Árpa Attilával, és aztán azóta dolgoztunk már együtt, készített nekünk videóklipet, és a tavaly megjelent lemezünknek az egyik dalát ő videóklipesítette meg, és már akkor kézenfekvő volt, hogyha készül a Targónak folytatás, ami most lassan el is készült, és ha jól tudom, akkor valamikor februárban be is mutatják, akkor ehhez az új részhez komolyabban is együtt fogunk dolgozni, és mondjuk írunk hozzá egy dalt, és ez meg is történt. De úgy tudom, hogy ő valamiféle remixben gondolkodott, nem egy új nótában. Nem. Amikor erről a második rész volt szó, akkor egyből új dalról beszéltünk. Vagy ha volt is bármiféle más elképzelés, az még nagyon az elején volt, én arra már nem emlékszem. Most kapom a jelet, közben a Fejes is itt van? Velünk? Itt a Tomi is? Ti egymás mellett vagytok? Hello Tomi, jó reggelt! Hello, te is itt vagy? Hello. Igen, jó, az interjú tetszik. Akkor csak köszönni akartunk neked. Tomi, köszönjük szépen. Jó, ti egy helyen vagytok? Egy helyen vagytok egyébként? Egymás mellett igen, álltok? Igen. Ja, akkor hát is adhatta volna Laci egyébként a telefon. Mi újság, Tomi, hogy vagy? Jó vagyok, hallgatom az interjút, és nagyon az emelkedik, nagyon bejön. Na, köszönjük jó, szépen, tegyél hozzá valamit, ha szeretnél. Hát valamit kérdezzetek. Figyeljetek, ez a 25 ezer eladott darab itt a CD haláláról beszélve azért ez egy nagyon szép dolog közben egyébként. Ugye mindenki az, hogy már nem érdemes, nem kell, úgyse veszik, hát itt meg olyan adatokat olvasok, hogy az nem semmi. Igen, és ezt most próbáljuk tovább überelni, illetve felülmúlni magunkat, mert ugye ezzel az igazi hiénákkal megjelenik a valaha megjelent összes tankcsapd a CD egyszerre, és egy nagyon-nagyon-nagyon komoly mennyiséget szeretnénk a piacra dobni. Ezt most pontosan nem mondom meg, hogy hány példán, de jóval sok. És hány lemez összesen? Már úgy értve, hogy maga a sorozat. 14 darab sorlemezről van szó, tartalmas két vadonatúj nótát, ez egyik az újgazi hiénák, ami az Argónak ezt a főcímzenéje. És hát meg fog jelenni 10 dobozba, és ugyanúgy a benzinkutakon, ahogy szokott eddig lenni, és nagyon komoly mennyiséget szeretnénk a piacra dobni, mert úgy gondoljuk, hogy ez a húzás tőlünk, ez a Rob Mafia Debrecen című lemez terjesztési infrastruktúra annyira bejött, és annyira véletlenet kaptunk, hogy gyorsan elkezdtük tovább tolni. A szakmában megutáltak benneteket ezért az 1000 forintos lemezé? Nem volt? Nem utálnak minket. Már régességen utálnak minket. De hogy ez már nem volt, ez már egy régi történet. Még jobban utálnak.
Igazság szerint megmondom őszintén, kicsit büszkék vagyunk rá, mert egy év alatt átrendeztük az egész szakmát, most mindenki 990 forintért ad el CD-t, és érdekes módon tudnak is eladni CD-t. És térjünk már vissza egy picit ezek az újra kiadott albumokhoz, itt ezek ilyen remasterizáltak lesznek, tehát újra keverétek őket, illetve a másik kérdés, hogy külön-külön is meg lehet-e majd venni őket, vagy csak boxetben? Mindent meg lehet kapni külön-külön is. Na, a box jó. Az egy erősen limitált történet, ráadásul az további meglepetéseket is tartalmaz. Lesz valahol egy titkos koncertünk, amit a box tulajdonosai megkaphatnak a belépést ingyenesre, tehát ez egy külön játék lesz, még ezt majd mindenféleképpen később fogjuk tárolni az embereknek, tehát lesz egy exkluzív koncert csak a box tulajdonosoknak. Igen? Ja, semmi. Csak én kifejezetten örülök ennek a hírnek, mert hogy például nekem annak egy nagy szívfájdalmam volt, igen, hogy mondjuk jönnek a Férgek album, az egyik a legjobb valaha megjelent rock album szerintem, így a magyar érában, de hogy ahogy ez szól, nem basszus. Most esért, hogy meg Tomi, ettől függetlenül az még jó lehet. Magyarországtól főfele mondja már még az egyedül második helyen. Figyelj, az a helyzet egyébként a kérdésedre egy picit válaszolva, hogy valóban az összes album, ha nem is újra keverve, de újra masterizálva, azaz a hangzását erősen feljavítva fog most megjelenni. Értelemszerűen a borítóka is igaz ugyanez. Egyébként pont, hogy jönnek a Férgek, amit az előbb Badon Jani mondott, az egyik olyan lemez, ami annak idén tényleg nagyon-nagyon, hát mondjuk úgy elég fosú szólt. Azonban a korabeli eredeti felvételeket sikerült úgy feljavítani, hogy az például az egyik olyan lemez, ami meglepően megszólal. Nyilván ugyanaz a felvétel, ami annak idején is megjelent, de a hangzása sokkal dinamikusabb, sokkal vastagabb, de ez egyébként az összes lemezre jellemző, hál' Istennek. Értelemszerűen minél közelebb vagyunk időben, tehát minél frissebb lemezeket vettünk elő és remasterizáltunk, annál kevésbé volt erre szükség, mert azok elvileg azért a technika fejlődésre egyre jobban szólnak, de hogyha valaki megkart, mert egy legjobb megette, hogy jönnek a Férget, de még egy ilyen vagy én lemezt is meg fog lepődni azon, hogy sokkal dinamikusabban, sokkal vastagabban szólnak a cuccok. Jött egy nagyon fontos kérdés, Laci, hozzá, te inkább kutyás vagy macskás? Ezt a kérdést nem nekem kéne feltenni, hanem Sillag, aki most éppen nincsen velünk a vonalban, legközelebb majd erre a kérdésre válaszol. Én ezért imádom a mi hallgatóinkat, mert miközben itt megy a lemez próbó, meg az újra masterelt, meg a hány darab, nagyon fontos kérdéseket, ugye én ilyen kérdéseket várok. Jani fölteszi a szakmai kérdéseket, kutyások vagytok, vagy macskás? Ennyi, a kutyát sétáltatod, a cicát simogatod. Most egyébként mókusba utazunk, egyébként durván. Tomi, hozzád is jött egy kérdés, Tomi, bodza szörp vagy mála szörp inkább? Bodza vagy mála? Igen. Attól függ, mi van mellé, tehát hogy kísérőnek bármelyik jöhet. Hogy? Popsira vagy buksira? Ez is jött, popsira vagy buksira? Kérdezzétek meg a Tomitól. Jani, neked? De buksira vagy te popsira? De most ez komolyan, ez volt a kérdés, hogy popsira vagy buksira? Figyeljetek, hát a túl sok a... Hát a túl sok a promóció, meg túl sok a PR, akkor a hallgatóik érzik, hogy valahogy fel kell dobni. A Vadon Jani buksia azért az ízigatom, az ilyen jó kis izé, kis tetes, kis ott azért el tudnám. Egy jó pulykázást el tudnék rajta képzelni. Csodát látnám. Pucira azért. Ilyet is lehet, mindent lehet. Na jó, sokat beszéltünk róla, akkor nem sokára meghallgatjuk, jó? Fiúk, nektek nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok. Élmény volt. Sokat dolgoztunk rajta. Meg is hallgatjuk, kíváncsiak vagyunk, aztán köszönjük. Majd beolvassuk a hozzászólásokat. Jó, Lukács Lacinak, Fejes Tominak, a Tankcsapdának köszönjük szépen. Szevasztok! Ciao, ciao! Hello! Na, új Tankcsapda dal, akkor nem sokára, jó, egy rövid reklám után ezzel folytatjuk. Pontosan 9:30 van. Ez itt a Morning Show. 10 perc van, pontosan 10 óra. M31-es 6-os kilométer Budapest felé Fehér Asztrából mérnek üzeni Bogyeszka, és Budapest Fradi külső mesterút. Trafi, vigyázat, 50 km per óra. Akkor csak óvatosan. Kakasnál mérnek a rendőrei, csáó, még ez is jött. Oké, Csabi, még mindig a külső helyszínen? Bizony. Tényleg? Így van. Csabi, hello, jó reggelt újra. Itt vagyok, szevasztok. Itt vagyom. Vagy nem tudom, hogy hogyan kell. Jó. Szeretnék megfelelni, de az a baj, hogy linoleum van a gyerekszobákban. Tehát most már teljesen el vagyok veszve én is, hogy kell ezt mondani pontosan, ugye?
Igen, de linoleummal most akkor én is mellélődtem. Tudod, milyen szép linoleumokat lehet ma már kapni? Nem olyan, mint 70-ben, meg a 80-as évek elején. Persze, szépek vannak. Vannak szépek, meg vannak szép tapéták is. Tehát most azért, mert mi azt mondjuk, hogy linoleum régen milyen rossz volt, és mennyire utáljuk, ez nem azt jelenti, hogy akinél most van, az ciki, és mi arra haragszunk. Vagy, na, vagy... akkor megnyugodtam, jó van, mert nálunk van. Dehogy is, nem. Csak úgy hát régen, ugye azért, amikor volt ez a nagy panellakás hullám, és mindenkit beköltöztettek oda, meg tudtál olcsón panellakáshoz jutni, hát ott azért nem azok a linoleumok voltak, mint ami most van. Nem. Így van. Ott nem nagyon. A lépcsőházban is nagyon szép linoleumokat tettek le, ugye fekete gumiszegéllyel a szélén. Vigyáztunk rá. De hogy elessél, bent a lakásban majdnem ugyanaz. Kicsit ott tényleg így. Ez volt, hogy eszem, nem eszek, nem kapok mást. Valamelyik csak jó volt. De tényleg, amikor ilyen van, akkor felhívhatnátok a Pákot, hogy hogyan kell valamit mondani, ide, jó biztos lenne. Tudja. Az nagy segítség lenne, igen. Igen. Na, mi újság? Ó, Buda, kérlek szépen, megint visszaérkeztünk a fővárosba, Szőlőskert, vagy Szőlőkert utcában vagyok, lezsírozva a kerekek, tehát az ezt Janinak mondom, hát, hogy csillognak, villognak. Hogy nem repetnek ki. Az új 308-asnak a kerekei, és hát megint bele lehet ülni, ki lehet próbálni, meg lehet nézni, és ha már itt vannak, akkor persze lehet regisztrálni. Egyébként a játékban résztvevő összes Peugeot márka kereskedésben regisztrálhatnak a hallgatók, és a regisztrálók közül egy valaki 308 napra megnyerheti ezt az új autót, és ha már itt vannak, akkor viszont dalt is kérhetnek a Klassz Kívánság műsorban. Ugye, és ha plusz extra nyereményeim is, de mond. Ha lejár a 308 nap, és véletlenül elfelejti, mert nem számolja minden nap, akkor úgy mint a te a Peugeot rátöri az ajtót, és visszaviszik, hogy ez, vagy ez hogy van, hogy pont 308 nap. Hagyják, hogy ja, elfelejtett, akkor hadd járjon. Maradjon nála. Nem, hát valószínűleg nem fogja elfelejteni, meg hát biztos, hogy értesítik, hogy holnap lejár. Ez majdnem egy évig használsz egy autót, az jó. Nagyon jó. És hát nem akármilyet, azért ezt tegyük hozzá. Hát te már kívülbelül ismered, mert minden nap belőször, hogy hallom. Igen, ráadásul kaptam, tehát én most ezzel járok a helyszínek között, vagy járom a helyszíneket. Ha már az eszeket nem kával mondod egyes szem első szemében, nekem elég. Jó, de egyébként tényleg ezzel járok, vagy ezek között járom, vagy ezzel járom a helyszíneket. Na jó. És vannak még nyeremények, amiket elrejtünk óránként itt az autóban, és a helyszínre érkező klassz hallgatók ezeket megtalálják, hazaviszik, és boldogok lesznek. Neked van-e már sapkád, ami sál is egyben, Csavi? Nincs, de már alig várom, hogy végre egyszer onnan bentről menjen az adás, mert lenyúlok egyet tőletek. Hát nem tudsz, mert nekünk sincs, még csak nincs? Képen láttuk. Nem, még nem láttuk mit sem. Akkor szólok valakinek a rokonságban, nyerje már egyet. De ugye tényleg úgy sapka, hogyha behúzod a tetejét, akkor sapka. Aha. Ha csak áthúzod a fejeden, akkor meg egy ilyen... Pontosan. Igen. Ilyen ez egy hasznos holmi lehet. Jó, jó, tényleg jó lesz. Egy ilyet. Téli kitelepüléseken majd fogom hordani. Jó? Jó, majd jön meg a sapi, egyébként most kapom az infót, hogy ma már látni fogjuk. Csabikám, remek zenéid is lesznek? Remek zeném is, többek között a Compact Discónak az újdonságát ajánlom. De jó, de régen hallottunk már róluk. Na, és a The Storm című dalt akkor a következő órában meg is hallgathatod. Jó, oké. Okay. Nézem, igen, itt van. Ott van. Köszi, Csabi, jó munkát neked. Én is köszönöm, szevasztok. Hello, hello. Hívjuk a nap hallgatóját már is. Anna megőrül. Nem, velem szemben ül és megőrül. Tényleg. Ablakot tisztít. Ma mindenki bolond, észrevettétek? Morning show. Hello. Na. Sziasztok. De örülök, amikor lány a naphallgatója, olyan ritkán szokott lenni. Ennek én is örülök. Nem írtad alá, hogy hívnak. Anikó. Anikó, hello, hol hallgatsz minket, Anikó? Évaványáról. Útban valahova, hogy hallom éppen? Nem, munkahelyen. Munkahelyen. Uh-huh. Mit csinálsz? Cipőüzembe dolgozom. Cipőüzembe. Oké, okay, na hát ugye az ikesigékről beszélgettünk. Igen. Igazságot tenni, hogy hogy kell ezt pontosan mondani, ez egy meglehetősen bonyolult nyelvtani szabály, csak ugye Jani sokszor mondja, hogy eszek, és akkor innen indultunk el, hogy egyes szám első szem ikesige, emrag, igétlen igék, ikesigék, félig igétlen igék, tehát baromi nehéz ugye a teljes igazságot így elmondani, de te egy nagyon helyes SMS-t írtál, azt írtad, olyan éhes vagyok, hogy éhe halom. Igen. A teljes zavar, csak hogy még bonyolultabb legyen, még bonyolultabb legyen, igen. Ó, ott nagy dolgok. Lett egy nagyobb rakat. Igen. Küldünk neked egy szép kis ajándékcsomagot. Jó, köszönöm. És már sapka lesz benne, nem bögre. Jó, oké. Okay. Jó? Jó, jó. Köszi, köszönöm. Köszi, hogy minket okay. hallgatsz. Ciao. Köszönöm. Szia. Hello, hello. Szia. Na. Na bizony. Na meg vagyunk akkor.
Te holnap nem? Én nem vagyok holnap, igazoltan távol, még így is maradt a 15 nap Szabi Janinak 30, neked még egy 8-aska van, tehát ezt majd még elosztjuk valahogy, de nagyon fontos, hogy Márton nap van a hétvégén, nyilván beírtátok már a naptárra. Tudom, hát persze, viccelsz. A Márton nap, akkor kacsa. Igazi profi vagy. Ha Márton nap, akkor dara. Egy jó Márton napi kacsát mindig mi is lesütünk. Na lesüthetsz, mert a Laci mindjárt kirakja szerintem a Facebookunkra Márton napi liba. Holnap teszed? Hát akkor majd holnap elmondjátok. Jó. Nagyon jó. De lesz valamiféle sáfrányos kecsege, vagy... Sáfrány nem lesz benne. Most nem. Vagy tárkonyos prosutó. Sáfrányos kecsegével és prosutót se kér. Egy sima mártonnapi kacsával kiszúrod a szemünket. Mártonnapi liba. Oda tettem egy linket, hogy utána tudjátok nézni annak, hogy mi de, a mártonnapi liba. Semmiféle sárdon és burgur, meg semmilyen nem csinálsz mellé valamit. Hm? De árpagyöngy van hozzá, na. Jó? Egy jó sáfrányos árpagyöngy. Sáfrány nincs! Sáfrány, toljál már valamit. Valami legyen már most. Volt a múltkor. Sáfrány is. Valami volt sáfránnyal, de akkor jövő héten majd teszek valamit nektek. Jó, legyen már. Tudjatok, mi ugrátvoló kötelezni. És kecsege. Jó. Valami sáfrányos kecsege, prosútos bazsalikommal legyen már valami. Sáfrány, kecsege, prosútó bazsalikom. Jó, ez lesz a jövő hetében. Hagyjad, akkor meg mit kapok, mi ez a szar? Ja, észrevetett, hogy én titokban elkezdett ilyen egy nap, két nap, tehát úgy finoman azért ilyen kis. Úgy péntekenként, ugye egy csütörtök, egy péntek, most egy péntek, tehát úgy. Hát amikor megláttam tegnap az e-mailjét, nekem se az volt az első gondolatom, hogy jó pihenést, Feri. Te is mehetsz, ott van Szabid. Egyébként tényleg? Van szabadságod, Jani, 20 napot van. Tényleg van. Hát most... Nem lehet átvinni, csak mondom. Nekem januárban ne sírjatok, hogy megint mennyit vittetek át. Illetve Feri, most már nem. Te majd ne eszmélje meg december 22-én, hogy miért nem mentünk Szabira. Figyeljétek csak meg, szorosabbra fogjátok ti még húzni a kapcsolatotok szálait. Azt mondod, te is elmész. Na jó van. Csabi jön a kívánságműsorral, 555-55-00, itt tudtok tőle dalt kérni, vagy meglátogatni személyesen. Most megyem. Ahol ugye ő elmondta, hogy ott van a helyszín, menjetek oda nyugodtan, mi pedig jövünk holnap 6-kor. Szevasztok! Sziasztok! Ciao, ciao.